Most jövök rá, hogy nem kellett volna még tök mindegy, elkövettem a hibát, hogy még nem indítottam el a játékot. Mostanáig. Szóval, sziasztok, jó reggelt mindenkinek, addig visszanyomom a starting stone-t, vagy valamit. Legalább hallottok, meg halljátok a játék hangját is. De nem droppoltam a festő, van. De most már legalább elindult az music. De jó! Ezért most kikapcsoltam. Hogy inkább a Hogwarts Legacy-t hallgassátok, mert akkor már inkább engem hallgassatok meg az intro zenénket. Mondjuk valamiért nem hallom a good jobot sem, amit kiváltottál, ha megnyugtat. Valószínűleg azért, mert nincsen itt meg itt. Erre a képre nincsen rárakva hang. De egy pár perc, mert mint kiderült, elő kell készíteni a shadert. Addig milyen napotok volt? Jól aludt mindenki? Ahogy látom, egész sokan vagytok a chatten már, ami meglepő, ahhoz képest, hogy én streamelek. Bill van itt, Joker van itt, Hógot láttam, hello. Nekem mondod? Nekem mondod? Oh. Még most szürcsölgetem a finom, nem is tudom mi ez. Ananászos monsteremet. Meglepően jó íze van amúgy. Kinek majd kell az megtekintés, mi? Építed a streaket, hogy utána izének az arcába vághass, Starknak az arcába. Na, azt mondjuk finom. Már mindjárt kész van, srácok. Már csak egy harmad csík van hát nagyjából. Mondjuk monsterek közül nekem a kedvencem, az mondjuk a csak Franciaországban itt, amit Magyarországon még nem találtam, az a Chaotic. Az nem tudom, hogy milyen íz van benne, nem tudom, hogy kiverte bele, de nagyon finom. Szia Dave! Remélem ma is streamelni akartál, hogy Max leszólhasson a lábamról, hogy hogy már pedig te streameltél volna ma, hogyha én nem streamelek. És Dave, te jól aludtál? Oké, betöltött a játék, szóval... Tessék, most már kaptok képet is. Most már nyomkodhatjátok a bonkokat. Kamerasék mehet. Colorblind mód normál. Persze. Melyik volt az? Hág volt, ez persze. Spellcast mód. Na, persze, hogy egyben elkezdett mindenki spamelni mindent. A slap nálam mondjuk nem működik, az nincs beállítva, az csak Max nem működik. Left-handed check-el. Kurzor sensitivity, ezt meg később állítjuk. Audiovisual, bla bla bla, minimum petting on, az maradhat. Jó lesz, text size normál. High contrast test, high contrast gameplay. Arachnofóbia mód. Hát persze, hogy kellenek a pókok, remélem mindenki fél rajtam kívül a pókoktól. De igazából jónak tűnik az Have to continue. Csak elfogadjuk.
Ja, most nem jelentkezünk be. Ja igen, vettem, megvannak a DLC-k is. Ígyunk! Most fogyasztottam el amúgy az energiaitalomat, de mindjárt kimegyek a... Úristen, mi ez a sapka? Claim reward. Nem mondott Hog. Ez sikerült legalább, vagy pedig izé? Barely visible. Itt. Megjött a levelem! Én mondtam, hogy megjön. Mi van? Örömmel jelentjük be. Örömmel informálunk arról, hogy felvételt nyert mire fordították a Hogwartsot izére magyarul? Nem emlékszem, mire fordították, pedig vagy 80 milliószor láttam. Mire fordították? 4 én is vagy izékor keltem amúgy 3 órakor. Mert nagyon korán elmentem aludni. Roxford, igen! Örömmel informáljuk arról, hogy felvételt nyert a Roxford varázslók és boszorkányok 5. éves hallgatójaként. A tanév szeptember 1-én kezdődik. És a lényeges eszközök már össze lettek szedve, és majd velem együtt fognak utazni. What the... ahogyan már valószínűleg tudja... Restrict of under... Reach sorcery. A megérthető korlátozások a túl fiatal varázslóknak, vagy hát ugye ez az underage sorcery, ez a fiatal varázslóknak, I guess, megtiltja a varázslat használatát 7 év azoknak, akik 7 év alattiak, 17 év alattiak az iskolán kívül, de azért, mert nekem ilyen különleges körülményeim vannak, a varázsgyűlés nagy lelkűen beleegyezett, hogy megengedje professzor Elezár Fig nek, hogy segítsen a varázs használat. Bocsi, csak közben olvasok és fordítok hangosan. A varázs használatra mielőtt elvisznek Londonból a kastélyba az iskolai év kezdetére. És a nagy kajálásra és a kiosztási ceremóniára. Nagy üdvözlettel, vagy az üdvözletére Weasley, nem tudom elolvasni, Weasley. Mindjárt olvasom a csatot egy pillanat. Professzor Weasley. Ez melyik Weasley? Melyik Weasley? Ez muszáj tudnom, hogy ez melyik Weasley. A segéd headmaster. Azt hiszem az a deputy.
Igen, fél 6-kor voltam futni, és 6-kor hazaértem zuhany reggeli, azóta itt vagyok a gépnél. Na, tök jó neked, Joker! Már fittebb vagy, mint én lementem a Mekibe kajáért. Meg energiait elér utána a kisboltba. Ó, hát... Sajnálom, Hók, hogy ilyen rossz dolgokat csinálok, hogy pont kiszámoltam azt, hogy ezért csak megvettem a játékot, tudod, és... Akarok üvöltözni mindenkinek. Ó, úristen, ki kell választani a karaktert. Én valami szép fiú akarok lenni. Lehet később a hajat? Szerintem lehet később a hajat választani. Csajok legyünk, vagy csávok? Lehet, hogy csajok leszünk. Legyünk csajok. Hogyha ez és ez a játék mi az first person-es, ugye a harmadik nézetes, akkor legalább a segélyt tudjuk nézni egy csajnak. Majd keresünk valami latex rucit. Őszintén szóval ez az arc tetszik. Lehet rá Harry Potter szemüveget rakni, meg normális szemüvegeket, oké. Ez a skin color, ez így jó. Gondolom itt lehet a hajat állítani, ami egy nagyon fontos dolog lesz, mert... Nem tudom. Olyan srác vagyok, aki szereti állítgatni egy csajok haját. Vagy mi? Igen, ez egy 5-es. De nem 5-es, ez vagy 17 éves ez a csaj. És amúgy is csak az asszettjeit nézzük, Benji. Jóval korábban vagyunk, mint a Harry Potter könyv per film. Akkor még ezután lezuhannak a Weasleyk annyira, hogy a Potter egy mugli, vagy egy varázsló, aki mugli dolgokkal foglalkozik, ha jól értem. És vannak, vagy szaporodnak úgy, mint a nyulak. Akkor jó. Herkolor. Ja, hogy ez így nem működik. De miért nem szóljatok el a szemembe? Ez nagyon idegesít! Látja! Érzi, hogy én... De! Fordulj el! És még mindig nézed! Mikor kezdem megint rád nézni? Oké, itt. I. Túljasszanak ezek ezen! Tudunk rá rakni sebet. Akarunk-e rá rakni? Villámot gondolom nem lehet ezt feje tetejére rakni, mert az XD lenne, amúgy nem akarok rá rakni, mert ez izé. Ez ahogy tetszett, ami rajta volt a labban, nem ez? Tetszettek a szeplők is. Sok legyen, vagy kevés? Vagy még kevesebb? Ez így jó. Igen, mindjárt megpróbáljuk kinyomni a szemét. Szem színe. Mi a basic? A fekete a basic a legelső. Haló? Oké, lila szemek lett. Tehát, hogy lila varázslók leszünk. A szemöldöke is valószínűleg lilának kéne, hogy legyen. De... Így. És valami... összenőtt szemöldök, tökéletes. Nem, úgy valami... Oké. I am indeed a student, but That was quite something. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. A difficulty gondolom mindenki tantrumot dob, hogyha nem hardal játszuk. First name. Mi legyen a first neve a karakternek? A last neve az lesz, hogy Stiki. Mert tipikusan az a lány vagyok.
First name yes. Minőségi tartalom. Szóval... First name yes. Ja, a nehézségre az, hogy hard. Minek hívja? Valami ízét kéne ízélni, valami olyan tipikus Harry Potterben megjelent ízét, csak nem Weasley. Nem leszünk Weasleyk. És Potterek se leszünk, vagy Harryk. Neki melyik az első neve, melyik a második? Ő Potter, nem? Ja, mert igen, mert Lily Potter volt az izé. De Malfoynak is van egy izéje, Malfoy az izés név. A last név. Ha jól tudom. Tehát, hogy ez... Tehát, hogy a Harry Potternek a Potter a családneve. A first name meg a családnév? Azt hiszem... A Potter a családnév. Igen, a Potter a családnév. Akkor az... Várjál, ez lehet, hogy izé. A first name akkor az, hogy izé. Akkor igen, tehát hogy mi legyen a családneve a karakternek? Ez a fontos kérdés. Valami mellékkarakternek mondjatok már valami ízét. Például hosszú bot nem akarok lenni, de a Malfoynak nem hiszem, hogy izé. Igen, pont ezt mondtam, hogy longbottom nem akarok lenni. Lakatos, ittos, te is jó, hogy megjöttél. Valami normális nevet nem akartok mondani? Valami emberét? Jaj. Villamos széken vagy akkor, jó, hallom? Amúgy szia Ittus, jó, remélem jól aludtál. Szóval, hogy hívták az izés csajnak? Mi volt a neve? Volt valami szőke bige benne. A kék házban. Annak van valami neve? Parkinson. Luna? Az igen, az lesz az. Luna. Lovegood? Tökéletes. A lakatos tényleg jó név. Boszorkányok vagyunk. Kezdhetjük az utazásunkat, nem? Kezdjük az utazásunkat. A legcringe-ebb nevet remélem kitaláltam. Csősztár! Nem leszek mardakáros. Úgy néz ki, hogy majdnem készen állunk az elválláshoz. Halló, milyen robot hangja van a csajnak? You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. Na végre. I appreciate you working with me when the term begins. Ahogy arról beszéltek, hogy örült az öreg csóka, hogy dolgozhatott a csajjal. George, glad my rather cryptic description of our location did Aztán not megjött a George. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. Azt arról beszélgetnek, hogy nehéz volt ide találni a hóporttal, vagy hogy hívják ezt a spellt. Nagyon félek attól, hogy valamit megtudnak rólam. Én nem tudom, miért vagyok ilyen különleges, én csak egy réteg varázsló vagyok. Legalábbis ő még lehet fiatal, de én részeg lehetek. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Lakatos Jennifer. Would be good to see the old pile of Legjobb logs. házat. Lakatos Jennifer. Haló. Hogy mekkora baszongapon bagjam van. Hát, a életekben érted, dagadtam a bagoly öki.
De hárman, pedig az sokra vihetnéd. Akkor az, hogy látod a repülő ló, azt jelenti, hogy még nem halt meg senki hozzám közel tartozva, ezt tudom. Amúgy nem hangos a játék, mert én nem hallok semmi más, csak azt, hogy üvöltök. Még mindig a valaki karakterem nevére? Oké. Ezt akartam hallani. Most már jobb. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. Örül, hogy elért minket, mielőtt, hogy elhagytuk Írországot. A new student. Az új, rólam beszélnek, hogy ki vagyok én. Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. Most arról beszélnek, hogy mennyire szokatlan az, hogy ötödik évesként kezdek. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Igen, arról beszélnek, hogy valami különleges miatt ötödik évesként kezdtek, ami nagyon fura, mert még sose történt meg. Most pedig a vén embert színezik, valószínűleg pedofil. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Ő meg valami a minisztériumba jött. Kicsit feljebb? Jó. Úristen, ez egy goblin! Nem tudom, hogy ki az a Ronk, mert nem volt időm elolvasni. Mégis lehet, hogy látom a lovakat. Csak itt ús, majd úgy később talán. Köszi a jó jeletket. Valami csávóról beszélnek, aki meghalt, és reménykednek benne, hogy nem hallott sokat a minisztérium, hogy... It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from nem tudjuk, hogy mi ez a kis izé. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. Goblin metal. What's the glow? I don't see a glow. Oké, kiderült, hogy különleges vagyok. Meglepő módon. Nagyon speciális vagyok, mert megkérdeztem, hogy miért világít az izé. És kiderült, hogy nem világít másnak, csak nekem. Ha! Az egy magyar mennydörgő, biztos vagyok benne. Én most már látom az izékat. Ez nagyon szomorú, hogy így. És most... Jump, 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 jump. Ne a kulcs! Kezdjük ki! Akiro! Oda, azt hiszem azt mondta. Oda húzta magához a kulcsot. Csökítős. Halucinálsz. Na. Perhaps a bit. Most megtanulnak gyógyulni. Azt mondták, hogy fogjam és igyak, mert kevés a HP-m. És most megtanít a játék, hogy a G betűvel tudok healelni. Mert tuti nem lesz nehéz a játék. Remélem legalább úgy működik, mint a Dark Souls, vagy leülök egy bonfire-höz és kapok még 4-et, nem pedig magamnak kell készíteni a healing potion-öket. Professor? Sir, where are we? I'm not sure. Megkaptam az irányítást! Ez motion annyira nem érződik. And I'm enchanted to bring whoever touches it to a specific place.
Nem tudjuk, hogy ki adta oda azt a töltsért, mert nem figyeltem annyira a beszélgetésre. Ettől félek én is. I would. Nagyon örülök neki, hogy mindenki ezt We've no mondja. idea who created this portkey. Nem tudjuk, hogy ki csinálta ezt a portakulcsot. Oké, menjünk erre. Nem tudok még futni, akkor minek megyek arra? Remélem legalább izé. És nem tudjuk, hogy ki csinálta ugye ezt a kulcsot, de azt tudjuk, hogy valószínűleg csak nekünk szánták. Mert mi tudtuk egyedül kinyitni. Az mi? Hát nem akarom mondani, hogy szerintem hozzánk játékban vagyunk. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. The portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If Szóval most you're megnyomozók sure you're lettünk. all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Nem Let's see if tetszik we a... can find a path, however Nem is famed tudom, it may hogy be. ki. Arról beszélnek, hogy nem tudjuk, hogy izé, de biztos, hogy amiatt a romok Mind miatt your step. lettünk ide. Úristen, tudok baszatni! És ugrani. Le tudok ugrani? Nem. Akarom mondani, nem ez volt az első, amit kipróbáltam. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a Miriamnek hívják a csajt, aki utána elküldte a halott csókárnak, ugye akit megevett a sárkány, ezt a portkit. És nem tudjuk, hogy miért lettünk ide küldve. Viszont szerintem Miriam nem tudta, hogy ez az a dolog, ami amúgy úgy nézett ki, mint az izé. Kalamborruha eszembe jutott közben. Tehát, hogy ez a tégely, amiben jött a kulcs. Ancient. Ezt nem tudjuk, hogy honnan szedte a portkit. A portakulcsot. De biztos az, hogy ide akart valaki elhozni minket. És valami Istennel fogunk domálni. Why was your wife searching for evidence of lost magic? No, rosszabb. És van valami nagyon szexi ruhát kaptam elvileg azzal, hogy többet fizettem a játékért. 1000-essel. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. A varázslat az nem különbözik bármilyen másik erőtől, az a kérdés, hogy ki használja. It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Valamilyen Someone wanted to block this path. enchant ez. Let's see some Valaki of el that akarta one zárni. work you were practicing. Focus on the center. Oké, szétcsapkodtam azt az izét, kristályt. Nem lakatos Pistike a neve! Zsupszkulcs. De mennyivel viccesebbnek hangzik, hogy izé porta ki? Most már tudok targetet választani. Az mi? Oh! Ho-ho! Ho-ho-ho! You are a wizard, Terry! Ho-ho-ho! That was a bit rougher than I'd expected. Sziasztok, Erk! Akkor sietek a játékkal. Hogy ne érj vissza a sorting ceremóniára. Your one work's improving with every cast. Ne szólj be Lovegood 2-re? Azt hiszem Lovegood. Újta! Up there. Oh, up there! De jó! Azért, azt hittem már a vénemben nem tanította meg, csak varázslatokra tanított, azt, hogy hogyan használd a kezed és a lábad, arra nem. Elmegyek erre előbb Vén úr. Sokkal. Mert hogy lehet, hogy lesz itt valami tud. És végén még találok egy chestet vagy ilyesmit, de hogy tudom, hogy butaságnak hangzik, de na. Onnan lentről jöttünk. We're close now. It's just ahead.
Közel vagyunk. Itt vagy előttünk. Majd próbálom a lehető legtöbb dolgot fordítani. Amúgy lehet, hogy meg kéne néznem minél előbb, hogy van-e magyar felirat, de azt mondták, hogy készüljek fel. Hogyha a Foster megjavít most egy hidat, szóval azt mondod, hogy a Foster olyan erős, hogy megjavított egy hidat, de nem tudott válsatolni egy sárkányt. Szeretném kiemelni, hogy valószínűleg egy... Benyomtam az eszket. Oké. Beállítások. Nem ezek a beállítások kellenek. Amúgy ultrán van a játék, ami... Cool. Meg kell találnom a feliratot. De szerintem itt kéne music, dialog, volume, pitch, mutal, display, subtitles on. Nincsen. Nincsen izé. Sajnos. Amúgy miért nem vágta hozzá az egyik hidat a sárkányhoz pontosan? Joker, te is érted? Gépi fordítás. Hol? Le kell szállni. Ja, ahhoz lusta vagyok. Inkább fordítok. De ez pont úgy néz ki, amerre lehet, hogy lesz loot. Bocsi professzor, de előtte megnézem, erre van-e loot. De ezek miért így úgy zabálják a popcorn? Van valami lefelé? Nem látok semmit, de hogy ezek ott nagyon izé a plüskötje meg a plüss mandragóra úgy zabálják a popcorn, mint valami boldog emberek. Aztán nyitok egy ládát, ad goldot, 64-et. Ucsú! Siki vagyok, destroyer a fádán. Egész jó range van annak, hogy lövöldözök. Why would someone have built this I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Szóval aznak mondva, hogy ki építette ezt a helyet, azt mondták, hogy valószínűleg valaki, aki szeret... Google Maps-et is kaptunk, szóval hogy valaki, aki szeretett volna a privátban dolgozni tovább, és hogy nézzünk körbe, hát ha találunk valamit, ami nem oda illik. Toggle Quest Objective, oké. Szóval, ez mi? Have to investigate. Professor, this statue. This may have been his home. Szóval ő valószínűleg a... Úgy néz ki, mint a busz, nem? De azt mondták nekem, hogy a játék sokkal azelőtt játszódik, mint a Harry Potter szériák. Attól függetlenül lehet, hogy Albus izé... itt járt. Nem? Mielőtt... A védemberből kinézem, hogy több ezer éves. Vázat! Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Albus megfogja a gömböt és kirak egy adakkártyát az asztalra. Konyák, köszi szépen a follow-ot! Üdvözöllek a B csapatnál! Csős Ervi! Most, hogy ilyen meglepően sokan összegyűltünk amúgy. Ne felejtsétek el, hogy a B csapat nyereményjátékot tart a hónapban, nézzétek a csatornát, és 27-én egy karácsonyi 12 órás stream keretein belül 10 játékot fogunk kisorsolni, amiből az utolsó játék egy 70 euró értékű, a nyertes által választott játék lesz. Látta?
Nem tudok kiugrani, de szomorú. Várd el! Piu, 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 piu. Nem tudom mi ez a láttad, de most kezdtem el, jó? Hát látod. Az utolsó lövés az nagyobb? Nem. Csak tudok izélni. Csak egy, amúgy most meglepően olcsó az R6. Azt hiszem, már meglepően That olcsó. enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Hív magához. Professzor, te nem akarsz jönni? Ez tök vicces. Ja, hogy azt hittem, hogy bentről fut kifelé, de a csóka ide futott. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Át tudok menni a falon? Ez egy másik dimenzió. What in Merlin's name? Erről free a passzba. Kaptam úgy mellé valamit? Azon kívül, hogy ingyenes? Where are Oh! I don't believe it. Itt valami alszik. Hé, várjuk, ez nem az a manó, amelyik a bankban van? A anyám kínja bankjában? Hello? Bonjour? Goblin banker, dehogy nem, bejöttünk a bankba. Csöngessétek meg a... Eldobta a tollat. Nem megyek lölözni. It can't be. Igen, Grimgods. Az lesz az. Itt mosolygat, rám mosolyod. Egy pillanat, és jön a goblinka. Nem mászik. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. De hogy ez nem... Vault number 12, I presume. Honnan? Precisely. What? The key? Your wife's portkey. Oh, yes. Ó, akkor az ő felesége halt meg. Ami... Egy kicsit szomorú. This Na way. most már then. ezt is tudom. Amúgy arról beszélnek, hogy a kulcsot adjuk oda, mert a Goblin fejből tudja, hogy kinek kell a bankjába menni, hogy látszik. Amúgy nekem is lehetne ilyen kaparom. Lefütyült egy kocsit utána. After you. Nyugodtan küldj. Keep your hands inside the cart if you don't wish to. Ne, tegnap este vettem meg és töltöttem le, Cservi. Tartsátok a kezeket a kocsiba. Ne simogassátok meg a kereket. This is Halloween, this is Halloween. Oh! Egybeállt a kamera az fallal. Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. Azt mondják, hogy hogy ugye van az Absolúton is ugye az A what? ugye egy bank, ami straight up az bank. Waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experience the thief's De hogy vagy gazdagok, vagy pedig nagy erővel rendelkezők tudnak csak létrehozni egy saját bejáratot. How deep are we going? A vízesés, amin átmentünk, pedig elmost minden elmost minden Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest Enchanted. parts of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Azt mondják, hogy elég messze megyünk, mert a 12-es hely, ahova megyünk, az eléggé mélyen van, mivel hogy az a legelején készült, amikor még 4 century-val? 4 emberöltővel ezelőtt, vagy mit mondott? Valami ilyesmit. Vault number. Vault 12. Momentous day. 11-es. On your way. Akkor még lett előttünk, vagy
Ez a PC-s portál kevésbé bugos. Alapból Switchre akartam megvenni, csak azt mondták, hogy ez csak azért éri meg, hogyha szereted a PS2-es grafikát. De meg nem akartam megvenni, mert nem szeretem a PS2-es grafikát. Jó, megnéztük magunknak azt a Geblint. Professor, the armband the guard was wearing was glowing. Like the glue you saw on the portkey container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Arról beszélnek, hogy világított az öve a Geblinnek. Aki ugye szólt, hogy a 11-es, merre megyünk tovább. És ugye a sárkánynak a nyakasa, aki megette a csókát, miközben mentünk a Hogwarts felé, annak is olyan izéje volt, olyan világítása. Na, csaphatod Joker. A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited. Főleg goblin mellett kell sugdalozni. Ezt már megtanultam. Főleg a D&D karriereinkből. Nem lehet tudni, mindenki figyel. Mi voltam? Engedj el! Te mocskos goblin, add vissza a lootomat! Vault 12. Thank you for your help. 11-es volt. Remélem, hogy az izé... Ez olyan volt, hogy hozzáérsz az izéhoz, és mint a filmben elkezd... Oké, add ide a lootomat. Tudtam! Mind az 57 goldért megérti üvöltözni a goblinnal. Itt is lehet használni fegyvert. Van benne bármi. Hello? What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Ott van még egy ajtó. Az lehet, hogy olyan ajtó, mint a Hogwartsban, az izés ajtó. Ami mindig az, ami... Sok szerencsét. That was certainly unexpected. Nem adhat tanácsot, csak... There must be something. Ott van előttünk az ajtó, ami villog, szóval valószínűleg az a Door of Desires, vagy mi a neve. Yes, a revealing charm. Oh, ez nem esett jól. Like the present. Ott van előttünk az ajtó. Ready your wand and focus. Ha. Így kell varázsolni? Vagy így kell megtanulni az izét? Revelio! Revelio! Várjátok egy pillanatot, mert kicsúszott a gamer székemnek az izéje. Lábamba lógott. Menjek közelebb és próbálja meg újra. Revelio! It's a door. There's that symbol again. De ez most máshogyan világít. Ez nem igaz, a másik máshogyan világított. Ez ilyen jegesen világít, ez pedig ilyen csillogósan. Az szükségszobája, az az fog. Paprikás krumpli! Have to investigate. Lumos. Okay. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? Itt a tutoriálba vagyok. I do. Még mindig. But to what end I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Eddig jó. Mázák sincsenek. Én miért nem tudok világítani amúgy? Sokkal viccesebb lenne. Már indultam volna rég. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. A legtöbbet Reveliót maga. Professzor, hova mész? De jó. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right?
Yes, sir, I'm fine. Azt mondták, You hogy... seem to have caused the floor to change. Ja, nyilvánvalókat mondják igazából. Most pedig meglátták a szobrot. I see some sort of statue. Engedjen, hogy használjam a rebelliót! Floor. Most! Rebellió! Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. Pontosan. Jól It tudod. is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Let's go! Szétkasztolom a lumost! Megtanultam még egy varázslatot. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does Úristen, follow the light. bekapcsoltam a lovagot. És itt az ideje sakkozni. Hogyha beleállítja... Ó, most jön a harc, mi? It's time to fight. Oké, ez már túl sokra. Csak szólok, egyet nem tud. Nem volt rajta kezdem az iszét. Illegálisan jól harcol az öreg. Piu, piu, piu! Ah! Oké, dodge-olnom kell a támadásokat. Nem fogok belehalni mindjárt. Oké. Eddig nem sikerült dodge-olni a támadásokat. Oké, az kamu volt! Oké, kezdek ráérezni a dolgokra. Eddig jó. Mint hogyha nagyon messze tudnék elmenni. Hova mennék, a viharba? Ha? Jönnek a dementolosság. Lumos. Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. Where am I Professor! supposed to go? Gondolom arra kell menni, amelyre a kis viszpek mennek. The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Flyer Fight mondját amúgy. Ott van, ott. Oh, that's where they're leading me. That glow again. Investigate. Egy újabb tutoriálhoz visznek. Lumos. De nem először Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. És úgy kell állni, hogy mind a három izé jön. Wow! És utána így kell állni, hogy mindegyik meg akar ölni. I'm going to have to fight my way up. Amúgy ja, Sugar Daddy jól lelépett. Eddig megtanított, most pedig elment. És most? Nem? Revelio. Ott egy láda! I need to align these statues with their reflections. Ja, hogy elmozogtam közben, akkor szeretnék bocsánatot kérni. Úgy látszik, hogy nem akartam eléggé izé a gonosz dolgokat, hogy izéljenek. Most mindegyik jó volt. Oké, kezdek ráérezni a játékra. Igen, hogyha blokkolom az ellenfeleket, akkor utána többet csaptak beléjük. Az mondjuk baj, hogy ilyen sokan vannak, mert nem tudom melyik akar. Esküszöm, mint hogyha Assassin's Creed Black Flag-eznek. Jó, meg időben a gombot! Öld meg az ellenfelet! Onkiz! 'Oké,
What? Most híleltem! Hogy így kell stannolni az ellenfeleket. Oké. Most már összeraktam az ABT-t. Szerencsétlen srác mindig csak le volt stannolva. Oké. Ki a professzor? Hát eléggé független lett. Revelio. Lumos. Oké. Revelio. Lumos. Revelio. Protego. Összedölt. De hol van a professzor? Csak nem hagynám itt. Én se tudom, hogy hova megyek, de mindenhol jobb, ami nem itt van. Amúgy ezek az ajtók nem úgy néznek ki, amik megették izét. A kutya csókát. A Harry nagybácsiját. Az a tál meg úgy néz ki, mint amiből emlékeket lehet izélni, nem? Megnézni. Ja, hogy ez konkrétan a tál, amiből emlékeket lehet megnézni. Azt mondta, hogy körbenézett. Látja valaki, hogy ellopom? Nem látja se? There you are. Haló? How did you... What is this place? What is that az merengő. I found this. Floating What above is them. that melody? That is no mere basin. That is a pensive Pensive. for viewing memories. Merengő. Arra van, hogy megnézd a memorikat. És ez egy memory, amit most loptam. Nem meri, amúgy most már fél attól, hogy mit csinálok. Menj, jányom, hulladj meg a merengőben. mereng magadat. Follow my lead, fejed le a csókát. Boom! I'm gonna beam us up the base, up the Oké, itt van a varázsló csóká. Aki úgy néz ki, mint áboz, de nem áboz. Megalakítja ezt a helyet, ahol vagyunk. Eddig. És itt van egy dagat is. És elraktam. The portkey is well hidden, perhaps too well. I wonder Clarence what Rockwood. we've created may be impossible to follow. It will only be impossible Percival. if you can Őt megemlítették az izében, nem? as I can. Your ability to see Valamelyik the filmben. will not be enough, Percival. We are Percival. entrusting the one who Nem embarks on áboztak a this path tesója, with Percival. powerful secrets, with knowledge others will do anything Vagy to rosszul obtain. tudom? Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. Hogyha valamelyik varázsló megcsinálja ezeket a triálokat, amiket most mi megcsináltunk, akkor valamilyen felelősséget kap. Isten tudja, hogy milyen felelősséget. De ja. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. Egy ősi varázslatnak a Magic maradványait that láttam. Miriam had always believed existed. Egy varázslat, amiben a felesége mindig hitt. És most, hogy meghalt a felesége, kiderült, hogy igaza volt. És depressziós lett a pali. Died in Látjátok rajta. pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. Valamit talált, és And ezért you, halt meg. it seems, are the key to understanding why. We were... Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock.
seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just valaki whatever gonosz. it is you found here, and we can let bygones be bygones. Csak akarja azt, ami a vaultban van. Valószínűleg az ősi varázslatnak egy részét. They have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. Ennyi. A jó arc goblin meghal. Úristen, egy kicsit ki lesz viselve. I have no patience for traitors. Árulóknak nincsen Now, ideje. where were we? Hol tartottunk? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. El lett csítelve, mind a kettőnk. Ennyi volt, GG. Start a new game. Ó! Érzékelte ez a hely, hogy valami nem kóser. És megvéd minket? Remélhetőleg nem meg akar ölni minket is? Varázs, ősi varázs. Éget, mint az izzó parág. És most nagyon harcolnak az izé ellen. Ne, össze lesz squishelve az izé! Szar! Egy perc néma csend az egyetlen emberére, akit eddig bírtam a sorozatban. Ó, nem halt meg. Nem halt meg! Let's go! Hát ez nem lenne jó ötlet egyből visszamenni, de érdekel, hogy mi maradt. Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Nem volt még ilyen erős goblin, akit látott a pali. Holy. It can't be. Valószínűleg Hogwartsban It vagyunk. seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Ha! Megyünk a sorting ceremony-ra. Igazából arról beszéltek, hogy ugye nem volt ilyen erős goblin még, amit látott volna a Wayne Foster, aki a mesterünk, szóval valószínűleg látott erős goblinokat. És utána pedig jött az, hogy majdnem meghalt, és kiderült, hogy ide kerültünk. Isten tudja, hogy legalább az megvan, a cuccaim nagy része nincs. Hol van? Mint kiderült, valahogyan a Roxford mellé kerültünk. Ami meglepően nagyon jól néz ki. A Hogwarts legáciák. Ez egy remek kérdés. Artemis szerencséjére szóljon, hogy szeretem megkeresni az összes ládát minél előbb. Meglepően érdekel a sztori, és írtózatosan... Miért Slytherin a jelkép? Nem Slytherinek leszünk. Senki sem akar önszántából Slytherin lenni, ugye? Just the one who wants Slytherin. Amúgy valami őrült ember mondaná ezt, nem? Így kínos téged, savat önt rád, és így rád néz, hogy mar, de kár. Ebben a pillanatban. Artemis! Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. Akkor jó, I'm expert, örülök but neki. Örülök neki, hogy tetszett, amit... more. Úristen, új ruhát kaptunk. Now,
I need to study this locket as soon as I Fejezzetek can. be! First I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you Mondták, hogy and me. tartsam magamba a cuccokat. Úristen, milyen menő lilával lesz izé. Ready for the sorting ceremony? Készen állsz a kiválasztásos ceremóniára. Nem emlékszem mi magyarul, de... Egy védemben belét a sarkon. Színházat. Én azt hittem, csak be fog lökni az izén. Sarkon. Phineas, Nigellus, Black. Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Black. Akkor ez valószínűleg Siriusnak az izéje. Nice of you to join us. Paterja? The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted. Egyik korábbi őse. Akkor jól tudtam. És nem olyan, mint az izé. Mint Sirius. Amúgy ott balra kellett volna egy lépcsőnek lenni, ezt már megtanultam a Harry Potter akárhánynak a játékából. Megmutatják a mardekáros main karaktereket. We've one more to be sorted. Az a csaj Professor Weasley? You're just in time. Have a seat. Egy actually hasznos Weasley? Ő utána Fred and George lesz az egyetlen releváns karakter. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? Na már most szét vagyok sémálva, mert öregebb vagyok. Csak azért már öregebb vagyok. Certain expectations. Vannak elvárások. I can't wait to explore. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. Arra beszél, I hogy... detect something in you. A certain sense of... what is it? Szóval, gyorsan mielőtt folytatjuk a választást. Utána nem aranyvérőeket a Black. Hát utána Sirius tök jött. Várj, nem vagyunk aranyvérőek? Húg! Milyen spoilereket nyomsz nekem ide? Na, Szilendra, újra. Szóval azt mondta, hogy miért jöttem az izéba. Én meg mondtam neki, hogy azért jöttem a Hogwartsba, hogy felfedezzem az egészet, mert hát ládák. Erre mondta, hogy hát de azért a professzoroknak van mit tanítania, he? Hát most ki kell választanunk, hogy mi az érzelem, ami irányít minket. Ahhoz képest utál minket. Kihívások, vagy ilyen... Vagy ez lesz. Curiosity, ez nem hiszem, hogy lennék. Melyik házat akarom? A sárgákat. A borzot, vagy nem emlékszem már mi a neve. Túl régen néztem Harry Pottert, lehet, hogy ne kéne néznem. A Loyalty az valószínűleg az izéba lesz. Az oroszlánoknál. Az hugrabogat akarom. Az Ambition az valószínűleg izé lesz, Slytherin. A Curiosity az valószínűleg Daring-el megyek. A sense of adventure? Ennyi. I like to think that I'm not afraid of anything. Én aztán nem félek semmitől. But you're brave at heart, exceptionally daring, undaunted by the unknown, willing to forge ahead alone when you must. Perhaps you belong in Gryffindor. No!
No. Valahogy kik megkapta valahogyan az izét. Ne, valahogy megkaptam Gryffindort. Az egyetlen, amit tényleg nem akartam. Biztos, hogy nem. Patience, loyalty and hard work. Intelligence, creative. Én már nem emlékszem ezekre. Amúgy, az biztos, hogy a legrosszabb. Hogy daring, bravery and chivalry. Hát. Biztos, hogy nem leszünk izések. Cunning, ambition and hunger for power. Azért oda kellett írni, hogy szomjaznak az erőre. Patience, loyalty. Hát igazából Hufflepuff akarok lenni. Csak a zöldetist. Már intelligens az nem vagyok, ez már szerintem mindenkinek nyilvánvaló. Ennyi. De feltételezem mindegyik izének van egy hely, ahova csak a specifikus izé jut el. Szóval újra kell játszani a játékot 3-szor, nem? And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Igen. Négyszer. De nem, mert most végigjátszok, és utána még 3-szor végig kell játszani. Puffle-puffle lettem. Let's go! Kicsit öregebbek vagyunk a többieknél. Na, mennyire jól néznek ki aranyizéval? 3-szor, de 3-szor kell még kitolni. 3-szor kell ezután. Ó, még egy dolog! Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Bazárjuk a Quidditch-t, mert múlt évben valaki megsérült, XD, get good. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. Nincs Quidditch, de repkedhettek. On your academic futures. Az akadémiás jövőtökre vantok ide, nem pedig azért, hogy repkedjetek. Az iskola kezdődik holnap. I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Mondta, hogy taka van, mert kezdődik a suli. Enni már nem fogok. A kedves Weasley, imádom. Mindegyik Weasley kedves, csak... Mutasson meg a szobámhoz. De most kapta meg mindenki az izéját. Nem? Akkor miért... De miért engem mutat egyedül külön meg? Értem én, hogy késve érkeztem pont a végére, de attól függetlenül ugyanúgy hufle-pufle lettem. Nagyon ritka, hogy 5. évesként kezd valaki. Sok munka lesz. Megjöttünk az alkoholisták közé. Leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. Mi? What? Sose fogok bemenni a common room-unkba, csak szólok. Ha csak nem nyílik ki utána... Köszi. Pam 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 pam. És a boros hordóba megyünk be. Well done. Én lennék az első ember, kb. A Hogwartsba, aki bemegy, megkapja az common roomját, egyszer bemegy a szobájába, kijön és soha többet nem megy vissza. És így nem meri bevallani senkinek, hogy azt mondták csak, hogy sok szerencsét, blablabla. Nem merné bevallani senkinek, hogy nem tud bemenni, és valószínűleg valami random halász hajóban élne. Kérdezik, hogy miért nem vagyok soha a komolyan, én meg mondanám, hogy nincs kedvem menni veletek egy szobába, ilyesmi, blablabla. Bla, bla. És 4 évet úgy élnék le egy hajóba, mert nem tud bemenni a saját szobájába. Hol vannak a szobatársai? Hello, Alma. És megszabáltam egyet! Na, most már legalább nem vagyok éhes, srácok. Pozitívum?
Sweet. Te kivágtam az ajtót. Majdnem nekivágtam a Palinak az ajtót. Ha milyen jól néz már ez ki. Haló? Be tudok menni máshova is? Találok bármi embert egyik szobába is? Nem. Arról beszélnek, hogy nagyon fura, hogy 5. évesként kezdtem. Leviosa! Miss a Spy! Ott egy szellem! Szerintetek ebben az időszakban félig fej nélkülinek már halott? Vagy még meg fog halni valamikor? Ahogy hogy simogatja már a pakjat? That's good, isn't it? Tét van petelve az a bagoly. Oh, hello. Hello there! Regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Harry. Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Igen, én vagyok az 5 évet Dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. Én mindent tudok már. Én nem aggódok. I'm really Én... not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. You must feel terribly out of place. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in Nem no mondasz time. fel. I'm hardworking too, as you might Kemény suspect. munkás Hufflepuffként biztos könnyű lesz. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora. Everly. A csajnak a mustn't neve. keep you. You've such Everlight. a lot to do. Everlay. Szerinted lettél-e volna hollóhát? Well, my brothers were. They both work in ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. A tesói azok Determination, voltak. valor, daring. The old sorting hat was A vénasszony pedig volt, a nagymamája az pedig Gryffindoros. It was nice meeting you, Lenora. Tök jó, hogy találkoztunk. Adieu. Adieu! Király, megbeszélgettem mindent. Megint tudok kommentelni. Elloptam egy almát, bi. Spin the wheel. Let's go. Tudok még valakivel beszélgetni? Bevágok egy tortát és végre tudok enni, srácok. Az mi? Bevágok egy teát is. Táncolnak a növények. Ott repül egy kis csajnak bagol a köntöse. Ja, hogy most mindenki... What? Elítelődött. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. Nagybácsikája van a mézét. I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet Adelaide. you too. Feltételezem mindenki velem egy Oh, korosztályban jár. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. Nagybácsitól jött ez, I've been hearing all csak sorts of nem volt jó. rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Borz nincs lesz egy Pikachu. Szóval mondd el, sok dolgot hallottam rólad, sok pletykát hallottam rólad. Tényleg majdnem megzabált egy sárkány. Inkább nem beszélünk róla. Oh dear, it must have been bad. I mean, of course it was. I know I would have been terrified. Sorry. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Nem akartam elmondani neki, mert azt mondták, hogy nem mondja el neki. És a nagybácsi... Hova? Elhagytam az egeremet. Na végre. Are you sure everything is all right with your uncle? Nagybácsi minden oké? He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Remélhetőleg csak a rohanásban írta, valószínűleg öntötte meg a sárkány. Of course, and good luck. Persze, sok szerencsét. Ezt is megpörgetjük. Valamit nem tudunk még megenni? In my case, it
It was a lot of error. Esküszöm, ahhoz nem én nyúltam hozzá. Arthur's got you. It's all right. You don't need to be frightened, little cat. Most ők meg akarják simogatni a macskát? I can't quite reach. Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad Arról beszél, hogy sokan van, amikor ő is eltéved még. A macska biztos, hogy el fog tévedni, de én biztos, hogy mindent meg fogok találni. Nekem pedig van még minimappom is. Első osztályos, és a varázslatos állatokat nem bírja az anyukája. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. Oké, hogyha valamiről tudnom kell, hogy milyen állat, hozzá kell mennem. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Azt sem tudom, miről beszél, és valahogy nem is akarom tudni, hogy mi ez a damn timber például. Don't want them to be late on their first day. Have you ever had a pet, Arthur? Azt mondta, hogy ne, menjek, mert nem kéne késnem az első nap. As soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. Megkérdeztük tőle, hogy volt a házi állatod? Nem, anyuci egy mugli, és volt valami cucc, ami feldugta az orrát, vagy a nyelvét az anyuka orrán. Az anyuka meg megmondta, hogy na most tünteted innen. Mondjuk kicsit kemény lenne, hazaviszel egy kutyát, és az első dolga a kutyának, hogy beledugja a nyelvét a anyud orrába, és anyud megmondja, hogy hagyjál már mindig el ezt a kutyát. Sok szerencsét elkapni a macskát Arthurra. Ne felejts elveszni a... Is the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. Én megyek, Professor Weasley. Csak... Megnézem, mi van még itt például. Ez mi? Ezt majd fel lehet gyújtani. Haha, Pyromania! Ho-ho-ho-ho, let's go! Ott is van valami. Még több süti, let's go! El fogok hízni, mire vége a játéknak. Ezt még nem tudom kinyitni, vagy nyitva van. I don't know. Megpörgetünk mindent. Eszünk még egy almát útközben. És kimegyünk Weasley professzorhoz. El sem mentél, mi? Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. Készen állsz az első napodra a Hogwarts. De vannak egysévesek! Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Csak egy első napod van Hogwartsban. Unique situation. Joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. Mi az az OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. Ja. They will determine what type of career you can have when you leave here. Semmi, én valószínűleg alkoholista leszek, mondom. Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Valami nagyon különlegesre vágynak tőle. Honnan loptad azt a könyvet? Eddig jó. Ez azt jelenti, hogy megtanultam mindent, amit eddig az első évesek tudnak, meg a másod, harmad és negyedévesek. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning, so that you master all that's expected of a fifth year. Ez lesz a skillbookom? Innentől kezdve vannak skill tree, mi? Advantage of this exceptionally valuable resource. Azt jól bevágtad az izébe! Még hogy nincsen semmi az én gulyadban, mi? What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Azt mondja, hogy tudom követni a tanulmányaimat, és aztán azt mondta, ott láttam valamit! Ja, az az ajtónak a kinyitása lesz valószínűleg. This way. Ott látom! Ezekkel meg tudom nézni azt is!
Hát szét fogom szemelni tényleg ezt a The guide will képességet. give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up! Ez a do keep up! A vér az, hogy gyorsabban mozog lépcső, mint én! Mama? Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. You are just to look at the field guide. You progress towards completing a challenge. Fear. Azt mondja, ja, hogy még szint is van ebben a játékban! Cső, Miha! Hello there. Egyetlen dolog, ahogyan össze tudjuk szedni az XP-t, az az, hogyha összeszedünk ilyen könyveket. Ott mutatja a szintemet, mutatja valószínűleg a százalékot, amennyinél tartunk. Vannak ruhák, amiket fel tudok venni. Ja, most el is magyarázza. Szóval a felső a szintem, az alsó az az, hogy a jelenlegi kihívás progresszem, hogy hogyan haladok a kihívásokba. Ja, most ki kell választani ráadásul. Megvan mindez 1%-a eddig a dolgoknak a field guide-okból. Azon kívül van valami felfedezéses, ugye a küldetések, a szükségszobájába kell valamit csinálni, majd meg harcolni. Kaptam érte egy szemüveget. Ez jó. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more Magyaró! opportunities. Hogy bevágtam magyarót? Inside and outside of the castle. Bocsika, de valami érdekel. Ha már fizettem érte, akkor... Minden megnézünk. Hát jó, mondjuk ez így nagyon csúnya. Meg a sálát is levesszük egyelőre. Jézusom! ...200 HP-n van, 0 defense, 0 izé van. Ez nagyon szomorú, hogy még defense és izé is. Nem, Max meg nincs fent. Ez mildly infuriatingnek hangzik, Miha. Oké, szóval, hogy le tudom csekkolni, hogy miből mi van meg a felfedezésekből. Még csak 150 dolgot tudok megnézni, meg 86 emberrel tudok találkozni. Vannak kihívások, ugye ebből eddig egy valamit találtam meg. Úristen, de jól néz ki ez a térkép, mi a... What the yuck? Inventory, ja igen, questek vannak még, amikből jelen pillanatban egy van, ahogyan követnem kell Dumbledore-ét, vagy nem Dumbledore-ét, a Weasley-t, és utána már csak beállítások. Neki, hogy futni nem tudok a vénasszony után, aki gyorsabban megy valamiért felfelé a lépcsőn. Ezek hátba tudom lőni? Nem átmegy rajta a lövés, persze. Ez egy unicornus. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Talán meg... De azt mondta, hogy Central Hall, nem azt, hogy Great Hall, nem? Oh. Oké. A szürkék azok, amiket ugye nem tudok használni, a zöldek azok, amiket tudok használni.
Ó, persze, vigyél el a különleges izémtól, játék. Most találtam egy unikornist. Legalább megtanította a fast travel-t, I guess. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Okay. I adore them. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Ott repül egy könyv. Gondolom az valami collectible. Happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Csak hogy tudjátok, a Clink Clock Station az a... ahol a 3 és 80. vágány van. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Szóval azt mondta, hogy nem akar tovább feltartani, mert tehát, hogy azt mondta, hogy nem akar tovább feltartani, mert menni kell az órámra. A Dark Arts. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that. Professor Hecat meg fog halni az izének a végén, a játéknak a végén, mert ő a sötétségkivédése tanárunk. De nem kell félni, srácok, mert... What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. A Professor Ronannek hívják a csábításos óránk tanárát. Igazából ennyi. Csábítás órán, meg azt tanulunk, amire gondolsz. Csábításokat, jinxeket, meg ilyeneket. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Lehet alkoholizálni, mert a butterbeer az biztosan sört takar. Na, ugye ez a Hogsmeade, ez a hely, ahova bemennek a városba a gyerekek. Megköszönjük, köszönöm, professzor. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Milyen Weasley? Nem, ő a főnök helyettes. Professzor Weasley. Tök mindegy, hogy melyik suliba kerültem volna, mindig ő kísért volna szerintem. Nem biztos, de rá voltam bízva. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Azt mondta az egyetlen ember, aki eddig meg akart védeni, hogy nem mondjak el senkinek semmit. Mert én látom a problémát abban, hogyha most elmondom Weasleynek azt, hogy mi megküzdöttünk egy adagnyi animált páncéllal, meg jöttek a trollok, akik megküzdöttek utána egy adag animált páncéllal, hogy utána elteleportáljunk ide a Roxford mellé. És utána ezt elmondja az igazgatónak, és az igazgató nem tűnt kedves embernek, de az igazgató nem fog meghalni, mert hogy jó, nem tudjuk, hogy van egy családja, de kell lenni a családnak, mert a filmben ismerős vagy mi a filmben az egyik leszármazottja lesz. Közvetítők benne zenét. Na, hogy meghallgatom stream után. Még hasztunk nekik egyelőre. I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said.
Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Meg lett dicsérve a I'm afraid I főnök can't úr. take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Nem ride, bízok én and you chose Professor to fly in the Weasleybe. path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Nagyon gyanakvó Mrs. Weasley. Explain the details of the field guide's map. Of course. Thank you. Köteles vagyok belehallgatni a levélztet. Today. And remember to use your field guide. It will be invaluable. Jó, nyugi! Használni fogom, hogyha nem akarok eltévedni. Tényleg pillanatban el akarok tévedni a nagyvárosban. Yes, Professor. Come and Sure, find me Professor. in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Let's go, lehet majd menni ruhát venni. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today ő before lesz you még a immersed yourself in Flinch. studies. Did I hear Vagy a you tesója Flinch. masterfully evade Aki takarít, vagy a Professor fia lesz Weasley's Flinch, aki takarítja majd a regarding our széket. late arrival? Nem figyeltem a szövegre, lehet. Ez a generic NPC! Ez csak egy... Nem volt annyi választásom, jó? Az, hogy nem raktam rá világos zöld hajat, most kivételesen, az meg ennyi. I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Majd amikor nem Professor generic Weasley is a NPC ruha lesz brilliant rajta, akkor jobb and lesz. astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be Mekkora egy better agy vagyok! left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Ugye mondom, hogy mit You mondanak. have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, Nem, ez a Harry Potter and so előtt that megy I jóva. may avoid another not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Szóval, mielőtt bármit is csinálunk, azt mondta a Pali, hogy jól tettem, hogy nem mondtam el semmit még Professor Weasleynek. Ugye... azután, hogy mi történt a sárkány támadással. Mert hogy lehet, hogy elmondja az izének, a főnének. És a főné meg jó, hogyha nem tudja a dolgokat. Mivel... ja igen, mivel a főnit nem bírjuk. A főni gonosz. Ahhoz képest, hogy egy Black, és az egyetlen Black, akit ismerek, az jó arc. Ahhoz képest... hát nem annyira jó, hogyha megtudja az igazgató úr, hogy miért lehetne izgató úr. Nyissuk meg a mappot. This is Halloween, this is... Oké, ezek a sárga dolgok a main questek. Igen? Hogyha lakat van a main questen, akkor egy előírt szintre van szükségem. És... hogyha jobb klikkelek valamelyikre, várjál a... jobb klikkeltem. This will be incredibly helpful. Thank you. A varázs térkép az megmutatja, hogy megtaláljam a dolgokat. What with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand, you'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman. Már én itt Ollivander. Remélem fiatal. Mint a Harry Potterben, ami volt. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to Kettőt is master within ismerek. these walls. Melyik Black? Harry nem minősül Blacknek, nem?
Ki az a másik, aki Black még? Megkaptuk az üdvözöllek Hogwartiba. És a kompassz az mutat nekünk egy irányt. És azt a könyvet biztos össze lehet majd szedni valahogy, de gondolom nem lehet csak, hogy random lelőni. Előkapta a könyvet! Ble. Ha hogy leesett? Hogy így mutatja be az izéket. Na most. Az ott a quest log. Ja igen, menni kell Charm classra, meg Defense Against Dark Arts-ra. Tehát, hogy a sötét varázslatok kivédésére. Megvan az első questem, amiért kaptam egy vaskesztyűt. Hogyha megcsinálok még 2 main story quest, akkor kapok még valamit. És egész ez így működik, hogy szépen lassan. Ó, tényleg Bellatrix is izé. Az mi? What? 21. Várjál. Az egy ilyen Cthulhu fej, az egész a harmadik. 11, 12, 13, 14. 9, 20, 21, akkor 7-nek kell lennie. Gondolom. És a 7 az mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, az egy gyík. És a másik pedig egy a rák plusz 8, 9, 10, akkor 10, meg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16, akkor egy bagolynak kell lenni a másodiknak? Vagy rozmár? Ez nem tudom mi. Gyík rozmár. És most meg kell... Oh, hello. Gyík. És hol lehet a másik kulcs? Hol be kell állítanom még egy rozmárt. Was it 2 pinches of Angelica or 3? Revelio. Ó, itt találtam valamit a Dagira. Ez Gregoryról a... Halványra dúztam is, hogy mi a smarmi. De róla egy kép. Ez a Pali, aki feltalálta azt a potit, azt a zitókát, amelyik elhiteti azzal, aki megiszta, hogy a másik Pali az a legjobb barátja. Király. Ott van fent a másik része. Valaki már Blacknek az izéjába akar bemenni. Szóval... ennek egy rozmárnak kell lennie. Nincs rozmár. Az baj! Az dupla kérdőjeles. Az egyiken egy kérdőjel van? Ó, az egyiken egy kérdőjel van. Az valószínűleg egy gyík, nem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meg 1, 2, 3, az 17. Akkor dupla kérdőjelnek a rozmárnak kéne lennie. Kivéve, hogyha nulláról kezdődik. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Akkor 5. Meg 9. És akkor 3-nak kell lenni. 0, 1, 2, 3. És akkor a sárkánygyíkok. És... oda pedig a... ez legyen előtte lévő. Szóval egy rák.
Ide egy rák. Nincs rák. Az baj. Oké, először felmegyünk, megcsináljuk a sárkánygyíkokat, és utána megint számolunk, I guess. PTSD moment. Sárkánygyíkok. Oké, ez legalább rajta van a képen. Utána pedig 11 plusz 2, akkor az 12. Meg 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Meg 9-et kell hozzáadni, akkor oda meg a sokfejű dolog kell. Nem. Nem, várj, mi? Akkor nem össze kell adni? 0, 1, 2. 11 meg 2 az 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 8-at kell, csak akkor a pók kell ide. Így? Legendásan nagy felfedező vagyok. Remélem valami nagyon jó loot van itt. Kaptam egy napszemüveget, érte? Ó, nincs hozzá elég izém. Szinten még, hogy legyen napszemüvegem, értem én? Nem zavar, kicsit sem. Nagyon nem zavar. Miért zavarna az, hogy megcsináltam valamit, amit még nem tudok majd felvenni? Ez most legendary, vagy ez... hogy ezt külön be kell claimelni. Hogy ez most lett kész! Ó! Én látom. Collectibles. Megszereztem a másodikat, dagadtat a feltalálót. Ja, és akkor a ruhákat külön meg lehet mindet nézni. Itt van a... amilyen nagyon sokat izéltem. Nagyon sokat fizettem. Gondolom. Igazából olcsóbb volt, mint Steamen az alapjáték leárazva, szóval... Ez pedig egy jó kinéző, gondolom a szobámat is fel tudom tisztítani. Csak azért, hogy valaki elkezdje az izét? A mardakáros végigjátszást? Stark. Ez mi? Van rajta egy kulcs, szóval lehet, hogy ide vissza kell jönnünk az alohomóréval. Igen, tessék megdicsérni, én ilyeneket is tudok. Na jó, elindulunk arra, amerre menni kell. Gondolom csak neki kell futni az ajtónak. Ja. Nézd már! Ja, hogy így kikapcsolt mindent mögöttem. A pali az előbb még könyveket hozott a feje felett. Ez egy kicsit bugos volt, ahogy előkapta. Nagyon nem fogok minden egy ilyen kis részletet elolvasni, mert van vagy 180 belőle. Level 2-es lettem. Yeah! Lakoltam egy új tizét. Itt biztos vagyok benne, hogy ez a pali is izé. Nem. És ez nem izé. Hát ez jó. Valaki vágja a körmét. Az nem bugos, ezek varázslók. Good to know. Látom, itt is van egy izé. Mi az, ami itt van a fal túloldalán? Oké. Egyelőre nem tudok kulcsokat nyitni. Ez az, ebben a gameben nincsenek bugok. Ez csak game design a varázslóknak. Cita! Let me pet! Pet! Let's go! 10/10! Game of the Year! És azt hiszem tényleg Game of the Year lett. Anno. Vagy most. Most? 2 éve? 3? Lehet pettelni a cicát! Szét lesz simogatva! Hát... Ez már jobbnak kéne lenni.
Hát van ilyen izé... Szétvágja a növényeket. Bonjour? Erre csilingelt valami. Esküszöm, hogy csilingel valami. Egyre feljebb lenne. Hát egyre feljebb van. Nézzük ott is. Awful when they ask you a question now, isn't it? Grubby little faces. I'll just die. If Hogwarts survives the reign of this headmaster, I think we should have a moon calf in charge. Oh, let's go. Kicsit ott jön a képernyőn, hogyha akarja valaki el tudja olvasni. Állítjátok meg addig a streamet, azt hiszem azt meg lehet. Nem sok mindenről maradtak le szerintem egyelőre. Erre csörög a dió. Tudtam! Természetbe fizetnek. Nem is baj, minek enni. Ott egy láda. Gimme. Loot. Ott egy nagyobb láda. Nagyon néz a láda. De van egy nagyon láda és ott a... Mondom, a fal másik oldalán van megint az a tud. Egy óra, amit nem tudom, hogy kell használni. Egyre több szem néz rám. Én nem vagyok benne biztos, hogy ennek így kéne történnie. Elnézést, de szeretnék átmenni, köszi. Csak hogy ígyek egyet a teából. Volt ez a hang? Ez egy halott madár. Milyen boldogan ég a boszorkány. Na innen, menjünk. Te voltál? Szétrobbantja magát a csaj. Itt van megint egy kulcsos izé, oké, ezt már biztos ki lehet nyitni. Jó van, Mihály, jó éjszakát. Aztán este mit este tolod tovább a Lies of Pit, igaz? Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of Imádom az öreget. 1878. No doubt you've heard of it. Azt mondja, hogy új diákokat mindig kap, de egy koponyája van csak. Woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Tudjátok, hogy mi juttatott addig, hogy megöljek saját kezüleg egy sárkányt. Tudás. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprise to Ez nem Leviosa. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Na, azt mondja, hogy megtanítja nekünk a varázslatot, ami csomószor megvédte magának. Tényleg, a csávó megmondta, hogy tényleg egy levitációs műványt fogsz megtanítani, és aztán meg helyre rakta a Gryffindor-es csávot.
Szét vannak tanulva ezek a képességek, srácok, én túl jó vagyok. Aztán az első quick time event-tel szét leszek verve, csak szólok megint. Oda akarok menni valakihez és azt mondani, hogy ez Leviosa, not Leviosa. Próbálj meg valami nagyobbal, XD. Erre emlékszem erre a bábúra, ezt használták ma másik Harry Potterben is. És hát meg egyedül azt mondták, hogy gyerünk valami nagyobbal. Emelgess fel a fiúk nadrágját, a bábut. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? Igen, This láttam. time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Good. Now, well done. Hogy megpörgettem azt a bábot? Utána orra esett. Very good. But the best way to practice is by dueling. Szét duellelem. You two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, Na, szétkapom a csávot. using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Good ball. I know. Nothing lucky about it. Rossz gombot nyomtam. You executed Levioso. Lelöktem az izéről. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Miért érzem azt, hogy van Lavintress? I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Szét lettem kapva pontokkal! Köszönöm szépen! If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. Köszönöm A szépen! classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Gringotts entirely. Understood, Professor. Ismeri a backstory-mat I'd a advise you to néni. keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Mr. Swallow a Well done today. mardakáros I shall reach csóka. out soon with additional assignments. Köszi. Nagyon kedves, hogy hol van Mr. Swallow? That's enough. Beszélgessünk mindenkivel. Ki a csaj? I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. What? Ja, első éves osztályban vagyunk ugye, mert hogy szét vagyok izélve. Késtem 4 évet. Nice work. I enjoyed that. Meg lettem dicsérve. That duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Szét lettél alázva, tesó! Felt more like I was Persze, hogy dueling an beszélni expert. fognak róla. A level, az 5-ös izé, az 5 évszakos csaj színején, azt megvert téged egyes. Then again, perhaps this wasn't your first duel. De itt ez volt az. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Fair enough. Azt mondtam neki, hogy izé, már harcoltam egy párszor. Legyen, tartsd magadat szerencsésnek, hogy visszafogtam magamat. Exclusive, unsanctioned dueling organization. Ja, hogy most izé mondja, hogy van egy ilyen titkos küzdő organizációnk, mit szólnál hozzá, hogyha csatlakoznál? Exclusive and unsanctioned. Count me in. Szóval megyünk. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Sebastian a legokosabb ember. I'm sure I'll see you soon. Perhaps Lehet, hogy unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer azt mondja, hogy néha meg kell törni azért a szabályokat a Hogwartsban, csak okosnak kell lenni, hogy ne kapjanak el. If you're interested. És Lucas kell keresni a homokóra belépőbe.
Vagy mi ez a Clock Tower Entrance? Az óra bejáratnál. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Nice. Milyen kevés első éves van. Ott van egy izé. Oh, gimme. De rossz gomb. Gimme. Collectible. Nem tudok belógni még a nénihez. Esküszöm, láttam itt valamit csillogni. Néni? Sok a családnak. Menni kell még felfelé. Teszünk egy teát és futunk tovább. Itt van még egy fast travel pont. Érzékelem, hogy ezért néha ledroppol az FPS. Ultrán. Sőt, most kifejezetten, mint hogyha le lenne droppolva egy kicsit az FPS. Az egyik szellem üldözte a másikat. Most az utat. Most fekete cica lesz pettelve. Utána pedig megpetteljük a piros cicát is. És akkor már minden színű cicát petteltünk, amivel eddig találkoztunk. Szét vannak simogatva a macskák. Mau. Ott találtam benne egy új ízet. Gondolom a fiú WC-be annyira nem lesz könnyű bemenni. Oh. Szerintem ezt a ládát még nem tudom kinyitni. Ha csak nem tudom felemelni. Hát nem. Eljött a lépcső felfelé. Akkor jó. Mielőtt bemegyünk, srácok, egy pillanat és itt vagyok. Elrohanok mosdóba meg innivalóért. 2 másodperc.
The things has been up. Visszatértem, srácok! Hello, hello! Megnézzük a sálat, amit kaptunk. Hát, ez jó csúnya sál. Feltétlenül egyelőre nincsen szükségem a gírekre. Nem akartam azt, remélem, hogy most nem azt követjük le. Megkaptam a lovagízét. Úgy látszik, hogy ez ilyen lovagisztet lesz. A main questet, ahogyan folytatjuk. Ja, valami olyasmi. Tudom megfogni? Ah, oké. És itt vannak ugye, amiket összeszedtünk eddig, ilyen collectible-ök. A 3-as szintűek vagyunk, ami meglepően jó. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Have you been to the owlery lately? House elves have fallen a bit behind cleaning this week. Find yourself taking certain ways to craft. Na, megjöttünk a charm suliba. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Megismerkedtünk Nettivel. Have you met Professor Ronan yet? Hogy találkoztunk, megkérdezte, hogy találkoztunk-e Ronannel már. Shall we begin? Megjött pocak! Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm. Ő is meg fog halni. I am confident that we will take hold with a Ez egy ötödikes. requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. Csak nagyon örül, hogy elkezdheti ezt az évet. Before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, Már túl késő tanulni, megmondták. holidays practicing obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Szóval Only most one book will be summoninget needed per tanulunk. partnership. Idézést. Fail. Thank you. Get into place now. Mindenki találja magának egy párt. Let's go! Nem fogok egy izét se. Kaptunk végül hot mess-t? Nem hiszem. You are a swift learner. Szét lett takiozva. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Kimegyünk a levegőre, azt mondja a Porter. És elindult kifelé. Eléggé ambíciózus. Invito. Nem, mert Akiót tanultunk, nem Invitot. Az Invito az az erősebb, vagy a Harry Potteres verziója. Vagy a magyar verziója. Isten tudja. Miért kellett átnevezni a spelleket amúgy magyarra? As I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Na, sportolunk is. Még valamivel jó lehetek.
történik? So why don't we have our newest student start us off? Mit kell csinálnom? Csak odaállítottak, hogy csináld. Oké. Simply cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think. Very good. Don't lose your composure. A szomorú. Excellent control. Ez nagyon szomorú. Splendid. Let's go, szereztem 50 pontot. Talán. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Most már nem tud megverni amúgy. Csak szólok. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Na gyerünk. Hát én álltam ide előbb, he! Eldugtalak. Ha. Jó kezdi a csaj, nem akarok hazudni. Az a baj, hogy én is jó vagyok. Very good. Watch this. That is how it's done. Ez lehet egy kicsit túl korán volt. Gyerünk! Gyerünk egy picit! Nicely done. Let us see this. Az már itt van! Ja persze! Na várjatok, figyeljetek! Ez lehet a legillegálisabb mozdulat. Nem sikerült lelökni. Szomorú! Jobb volt nálam. De csak azért, mert nem gurult át az izét pont. Oh. Let us make this a bit more interesting, shall we? Ja, lehet amúgy. Ah. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go. Oké. Van esélyem még nyerni. Most. Eddig jobb vagyok. Eddig jobb vagyok. Eddig jobb vagyok. Azt mondták, tökéletes a kontrollom is. Gyerünk. Tekörödjön. Gyerünk! Gyerünk! Let's go! Ne! There we go. Szét vagy alázva, hölgyem. Szét darabokra vagy alázva, hölgyem. Let us see this. Jó, behúzza középre mindent. Azt hiszi, hogy nekem ettől nehezebb lesz. Invító kék labda! Hát! 150 pont! 150 pont! Eddig egy-egyre állunk, csak szólok. Csak most már nem tud majd megverni. Ha csak nem rakják tele még több dobozzal a pályát. Akkor van esélye. Very good, both of you. Well done. This is Halloween, this is Halloween. Pedig vége van Halloweennak! Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit,
I think I underestimated you. Azt mondja, hogy tök jó játék volt, kicsit alul. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. Heteket tartott, mire megtanulja. Neki. Könnyebb lesz. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Ugandába jött a csajszi. És az ugandú gondolom az ottani varázs suli. Csak ugye az anyja ide jött a csajszinak, és ezért neki is kellett jönnie. Milyen nagy ugandú. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. Hát a legnagyobb iskolából jött Ugandából, mint kiderült. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. Szóval törpék élnek ott, mert hogy ki van vájva a hegyből egy adagnyi iskola. I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me. This enormous school that seemed to be floating in midair. Úgy néz ki az iskola, mint hogyha lebegne. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Pálca nélkül varázsolnak ott. Az tök jó. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Érted? A legerősebb lenne itt. Pálca nélkül varázsol. Harry Potterben tudtak volna pálca nélkül varázsolni, akkor már nem lett volna olyan probléma, hogy Voldemort akarja pálcát, ez a legerősebb pálca. Nem, én csend vagyok, figyelj, Harry, én pálca nélkül idehozom a sört. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Hiányzik neki Wagadu. I think Professor Ronen wants to talk to you. Better not keep him waiting. Jobb, hogyha megyek a professzorhoz. Oké, szeretnék előtte beszélni a többivel. Professor Ronen reminds me of my grandfather. Loads of ways. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Vicces. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Meg lettem dicsérve, utána azt mondta, hogy a csajszi, akivel előtte beszélgettünk úgy látszik, hogy egy kicsit el van terelve a figyelme, és utána mondta, hogy Mr. Weasley azt mondta neki, hogy adjon szépen nekem külön szóval számít csak arra, hogy külön feladatokat fogok kapni tőle. Én meg nagyon boldog voltam miatta. Már IRL, nem pedig a ringgame. Mindjárt lemerül a telefonon, várjatok, fel kell raknom töltőre. Tölti. Hogy tudjam olvasni a chatet. Mister? Szerintem ő Mister, nem? Ja, Miss, ja. Hello there. You're the new student, aren't you? Igen. You wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. Szeretned volna velem Everyone's találkozni. been whispering about. Nagyon örül, hogy First day's találkozhat going velem. well. You certainly seem to hold your own in charms. Meglepően jól tartottam magamat a kábítások órán.
Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Úristen! Hát én jobb vagyok nálad, azért találod ezeket a... Meg még a másikról jön! Az jó! Ezt unlockoljuk. And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm lies. not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Az biztos, csábításban jeles megyek. Az 2. Ez 2. A bika kell lennie az izének, a sima kérdőjelnek. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't get Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough! You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boot and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. Szerintem én ez a szellem lennék. Én ez a szellem akarok lenni, csak szólok. Full random beszélgetés volt, de... Érted? Így, 5. Az 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A szemes, csápos valamit kell berakni. Ezt. Hát ennyi. Hogwarts. Hol akartam egy új ruhát. Ami ugyanúgy le van zárva, mert level 4-en tudom használni. Ott valami, amit tudtam használni most már, nem? Egy sapka volt. Vagy egy szemüveg. Ja, tényleg ez a... What is that melody? Volt még ott valami, amit tudtam olvasni. Elolvastam a könyvet, de hogy... Semmi nem maradt meg a könyvből, szóval esélytelen volt, hogy... Ó, találtam egy fát is! Let's go! Tehát ugye olvastam a Harry Potter könyveket, csak már nem emlékszem belőlük semmire, csak arra, ami a filmekben van, mert voltam vagy 8 éves, amikor olvastam, és az utolsó 2 részt nem is olvastam szerintem. Van itt még valami? Nincs. Bent a Kitty! Szét lesz macskával a Pet. Most azt hiszem, amúgy el kéne mennem Megalagonyához. Vagy nem, Weasleyhez. I did 26 hours of homework last week. Let me guess. Catching up on history of magic? How did you know? By the disappointed look on Binz's face every time he sees you. I think you're breaking his heart. That's far too much responsibility for one person to bear. Besides, I'm sure you're warming his heart. When you stood up and answered his question on the conduct, I swear he shed a tear. I don't mind Binz if I'm honest. People moan about him, but he doesn't mean anyone any harm. Not like Howin. Howin doesn't mean anyone any harm. What are you talking about? He certainly means me. It's a wonder she hasn't put a basilisk on. Találtam egy turbánt. Ha. Hát ez nem tetszik. De van benne egy szoket, ahogy nézem. Do you think she's still annoyed that you answered her back that day over the puff scheme food? Megint megsúgatjuk a cicet. I was a bit surprised. Answering garlic that could be one thing, but Howin, you're lucky you made it out alive. You'll simply have to be more polite with people in future. Yes, let's officially know. Can I copy your herbology notes about privet? There was literally one thing she said about it. How could you not note it down? I was working on history. Ó, akkor így kell összeszedni ezeket a könyveket. Fine, but be forewarned. Sokat cső, Max! Mi a helyzet? Éppen varázsdálkodunk. Nem tudom, mit adott az izé.
Csak XP-t adott volna ez a könyv. Túl akartuk már? Ja, ezt túl akartuk már. Merre kell menni? Ja, le kell menni az aljára. Hát csak gondolom, hogy sétálunk igazából. Quests? Menjünk Secret Dueling klubbolni! Menjünk Secret Dueling klubbolni! Ha miért nem mennénk Secret Dueling klubbolni? Ezen a helyen mindig ledroppol az FPS-em. Na most pedig töltünk át a másik helyre. Bonjour? Hallok valami majmot. Várjál, ezt a Palit ismerjük! Erről miért nem kapott ki információt? Őt már láttuk. Mindegy. Menjünk tovább. Mi a helyzet, Maxim, hogy jól aludtál? Haunted Toilet. Szerintetek már itt van Hiszt és Mértrél? Vagy ebben a részben, vagy ebben a játékban fog meghalni ott a WC-be. Várjunk, de hogyha meghalna ott a WC-be, akkor akkor kinyitották volna a titok kameráját. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only one time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the meek. Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon and so she agreed to draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swim. Whee! I'll get you for this. Ott hagytad a könyveidet. Várjál, idehozom. Akkor nem. Get good, I guess? Csak lesz itt loot. Ó, tényleg van. Kaptam belőle pénzt. Tudok WC-zni? Na, csak le tudom hozni a WC-t. Lehúzzuk az... Haló? Ott valaki tud élni. What a lovely... Ott van egy Suliba se jár még. Akkor jó. Akkor kicsit megnyugodtam, hogy tulajdonképpen meg lehetne találni az izét. Akkor lehet, hogy kicsi kígyó van még lent. Egy icipicike. Remélem mindenki sokat tanult félig höketlennékről. Összeköttem. Hé, őket velük már találkoztam. De jó, ez mi? Harry előtt 20 évvel hal meg. Ahogyan levettem eddig a dolgokból, valami 100-200 évvel Harry előtt járunk. Haló! Ez mi? Most sem még lehet célozni is a spellel. Ha. Can I help you? Aztán milyen kis gyerek az izé? Vezetője a Secret izének. That's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
Hogyha nem verjük meg eléggé Sebastiant, akkor nem hív meg a harcosok klubjába. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? I will join the Fight Club. Csak nagyon fontos, hogy ne beszéljünk a harcosok klubjáról. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Hoznom kell valakit, hogy duelleznek, vagy pedig vagy pedig egyedül kell harcolnom. Fireworks! Ja, gondolom a spellekre gondolsz. We'll make you regret signing up. Hogyan kell duellelni? Igen, levitálni kell, hogyha Ez baj. Elfelejtettem, melyiket tudok diszletelni, kuva. Elrontottam. Egyik meghalt. Az illegális, csak szólok! Az illegális volt, csak szólok, ott már a levegőben volt. Igen, küldjél vissza, de gyorsan! Most azonnal küldj vissza! Nem érdekel a tutoriál, ezt már láttuk amúgy is. Mutasd a harcot! Az jó, az jó! Ó, meg tudom ezzel is törni a pajzsát! Nem tudok egyszer két emberre fókuszálni! Nem, küldj vissza! Most újra szétverem őket! Engedj vissza! Meg fogom tanulni ezt a dueling dolgot. Pedig jó, ő támad engem. Mind a kettő támad engem, akkor jó. Na mi van? Na mi van? Na mi van? Meg sikerült a legkönnyebb harc. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these. Igen, valahogy pókeztem. Check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first cross. Hashtag elsőre, let's go. Nem kell félni, srácok. See you back here again. Meglövöm akkor ugyanúgy. Úrgut. Kaptam érte egy sálat. Mi? Ló. Gondolom ennek neki futok, nem fog csak úgy beengedni. Nem, persze miért engedne csak úgy be. Mindenhol csak szátlakatok. Meg az a szobor. Jó klikkel, amúgy tudok célozni. Haló? Nem kell félni, kiporolom az izét.
Ki vagy? Just wait till I've grown a Megcsont a bit. feje! Then we'll see how well you do. Nőtt a picit a feje! Mikor elkezdett hozzám beszélni. I feel Nekem sorry nem. for your next opponent. Köszi! Elsőre megvoltatok, csak azért félted a következő ellenfelemet. Amúgy merre megyünk? Ja, nincsen berakva az izé. A quest. Jó? Király? Field. Megkaptuk a kesztyűt. És most unlockoljuk a csapkát. Nem Switchről játszom. Gépről játszok. Igen, unlockoltunk útközben 2 új izét. Meg vagy 2 ruhát. Tök jó, az összes ruhának először a kesztyűt unlockolod. Új sálat is unlockoltunk. Ez legalább megy a hajamhoz, I guess. Megtartsuk egyelőre. Az a baj, hogy nem megy a Hufflepuffos ruhához. És egyelőre nincsen szükségem arra, hogy armort építsek, ugye? Ugye? Tudom, mit akartam csinálni. Quest. És ezt trackelni. Találkoznom kell Weasleyvel az idő után. Level 1-es lockot meg nem tudok unlockolni. Spin. Spin. Ezt nem lehet megpörgetni! Ha nem lehet megpörgetni. Nincs fenn valami, amit le kell húzni? Nincs. Titeket le lehet húzni? Nem. Ez a nagy terem mindig FPS hiányos lett. 142 staircases, and this is where they put me. Cica. Szét lett pettelve a cica. Jut eszembe Max Miha nagyon boldog volt. Elbukta miattad a honker izéját. Daily streakjét. Találkozunk Madame Weasleyvel. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Összecsukták a goblint. There you are. Ja, majd mindjárt mondom. Csak story. I trust your first classes went well? Reméli, hogy. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Nagyon Seems szeretnek. Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Na, mit akartam? Ja igen, azt mondta, hogy ugye elment aludni, elbukta a Honker Daily-t, mert hogy most reggel felkeltek és beállítjátok az OBS-t, de hogy boldog volt, mert nem voltál fenn, de ezért elment aludni utána. Nothing more, Professor. Egyelőre még hazudunk. Azt kérdezte, hogy van-e bármi, amit csináltunk meg idefelé. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, Folytatni kell a I've asked your tanulmányaimat. professors to help hasten your progress with some extra assignments. Extra sidequesteket kaphatok. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the Már is jön odaadni az első mentioned sidequestemet we've Professor Ronan. arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand.
még beszélnem kell Ollivanderrel. With a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Azt mondta, hogy még megvannak a cuccaim, kapok magokat, meg ilyeneket, és utána mehetek Ollivanderhez, hogy megszerezzem a pálcát, és amint megtalálom a tökéletes pálcát, akkor még erősebbnek érzem majd a spelljeimet. Potion shop. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Ritkán adnak el csak potion recepéket, de potion mindig. És azt hiszem, hogy... De kaphatok tőlük pár recepét, mert a főni, a mester úgy... Szerintem igen, de várjatok, mindjárt visszanézem. Nem tudom, hol volt Miha. Azért sír, mert sokat beszélnek. Képzel, nem csináltam meg a Hunger napit, mert hogy fel tudjak kelni, mert megbeszéltünk Max-tel, hogy felkelünk korán és 8-kor OBS-t csinálunk. Maxi nincs fenn. És a Hunger streakem is sincs. És erre küldött egy szomorú smiley spy-nak. Spellcraft. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Amikor átváltoztató mágiával kezdek el mondani, akkor többet el fog mondani a spellcraftról. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled warrior. Úgy látszik, hogy a Mr. Ollivander az ilyen világ körül ismert pálca takarékos. És kiderült, hogy van egy varázsló Ellieben is. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Vigyük a csávót, vigyük a csajt. A csávó jobban tetszett amúgy. Főleg azért, mert elpicsáztam. A csajt azt nem teljesen. Ja, vigyük a csávót. I'd like to go with Sebastian. Elviszük Sebastian-t. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Rookwoodot kell kerülni, aki nem kedves a környéken. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Minél gyorsabban összeszedem a cuccokat, annál gyorsabban lehet alkoholizálni. Természetesen. Átnézzük azért a helyet. Speak with professor for the first assignment. Megkapom a repáriót. Azt mondjuk jó lenne mindenről beszeszedni. Hát tudtam. Jaj, ezeket nem olvasom fel még mindig, de lusta vagyok főleg. Itt hátul nincs semmi. Miért zoknim van amúgy? Nézd, házhoz jön amúgy a sidequest. Ah, there you are. De miért integetett a pálcájával? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm Reparo. Fixes things right up,
makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that Megtanulom might a come in handy. mendinget. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Majd kaját kéne rendelnem magamnak, mennyi jött ide? Várjatok srácok egy pillanatot. Mert rendelnem kéne magamnak kaját. Addig szívesen beszélgetek veletek. Eddig is nagyon jó ment. Milyen volt a napotok? Jól aludtatok? Jót fogtok enni? Én valószínűleg valami burger királyt fogok rendelni, vagy valami hasonlót. Az oké. Max? Max? Max, itt vagy? Max? 5 perces szüneted lesz? Akkor tartok most 5 perc szünetet, addig összeszedem Maxet, mindjárt visszatérünk srácok, ugyanezzel a screennel. Csak váltanom kell vele 2 szót. Max, gyere gyorsan Discord!
Na, hölgyeim és uraim, visszatértünk, kaja megrendelve.
Egy pillanat. De Nigel! Mi a helyzet? Éppen varázslózunk, csak közben kaját rendeltem magamnak, és csipogott a telefonom, hogy elkezdték a rendelésemet, király. De ja, visszatértünk a Hogwarts Legacy-ba. Várj, visszanyitom a chatet izén. Hogy hát, ez nagyon egyszerű Nigel. Ez nagyon egyszerű Nigel, úgyhogy felkelek. És nem véletlenül mentem el tegnap aludni, amikor elmentem aludni. Így hajnal 2-kor keltem, úgyhogy aludtam 8 órát. Utána megittam egy energiaitalt, és jelen pillanatban még mindig úgy pörgök, mint a Ringlispiel. De ja, amúgy szia! Mi ez? Nem érthető? Felkeltem hajnal 2-kor, mert aludtam 8 órát előtte. És nem tudtam visszaaludni, megvolt a játék, mondom akkor 8 órától streamelünk. 3-4-kor fellőttem a streamet, hogy majd ilyen nyugisba előkészülök ilyesmi. Volt egy srác a chaten, akit nem nevezünk nevén, aki elkezdett sírni amiatt, hogy... Hát, mi lenne, hogyha előbb kezdenéd, hogyha már így fellőtted? És most itt vagyunk lassan. 3 órája streamelünk. Eddig nagyon szórakoztató amúgy a játék. Nem tudom, Nigel játszottál-e vele, én nagyon élvezem. És eddig semmit nem értünk el a játékban tulajdonképpen. 3 óra... csak végig dumáltam. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Meglepően Such experience is szórakoztató. invaluable when mastering any new bit of magic. Közben a Pali arról beszél, hogy nagyon fontos ez, hogy feladatokat végezzünk el azért, hogy új varázslatokat tanuljunk meg, mert így találták ki a fejlesztők, nem? Azt mondta azért, mert I'll start on the task right away, Professor. azért, mert a varázslatot úgy kell megtanulni. Professor Quest. Igen, a Professor's Quest kell majd. Jó, Quest. Ezt szeretném követni. Level 2-esnek kell lennem. Meg megtanulni a Reparo-t. Ja, hogy varázslat is elég előírás ahhoz, hogy izé. Az mondjuk nagyon menő, hogy kell varázslat. Hajnal 2-kor feküdt le Miha is. Na, én akkor keltem kb. Jó? Vagy lehet 2:30 volt már, de... Értitek, nemrég volt az. Na jó, de már nagyon rég volt. Megyek, megcsinálom a küldetét. Azt adod ide! Azt adod. How did you beat Sebastian in that duel? Hát azért, mert nagyon jó vagyok. Csak hogy mindenki értse, megvertem egy srácot egy duelban. Arra nem jó a Reparo. Leviosa. A Leviosa jó volt rá! Kollekteltem megint valami. Ezeket írja valahol? Vagy nem, csak így magamnak gyűjtöm. Meglepően Nigel, hogyha 8 órát alszok, utána nagyon sokáig fent tudok lenni. Majd este, amikor D&D-zünk és bealszok, na azok a vicces dolgok. Amikor annyira unalmas a kombat, mert mindenki gondolkodik, hogy mit üssön. Én meg már 3 körrel előtte kitaláltam, hogy mit fogok abba a körbe csinálni, így. Igen, egy darab energia. Jó, itt van mellettem egy cseresznyés kóla is, de ebből még csak megittam fél pohárral kb. Ráadásul Monstert ittam, igen. Az egyik legdurvább Az a taszkom, hogy megtaláljam az izékat. Hát igen, ez el van törve, hát igen, az is el van törve. A flying page must be around here somewhere. Ja, hogy... Oké. Szóval a reppapírokat kell gyűjteni.
Ennyi? Szereztem kettőt, és most már beszéltünk. I completed the assignments, Professor. Megvannak a papírok, amiket elküldtek, profi. Esküszöm, csücse. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Most, hogy összeszedtem két papírt, most már mendingelhetem a csármomat. Now, wand at the ready. Yes, sir. Wand at the ready. Remember, your wand is a conduit of your magic. Szia, Jemi, hello. Látom egyben, leppeltél. Régen én is így voltam, mert napi 2 monstereket ittam Nigel, csak elkezdtem leszakni az izéről, a koffeinről. És most vagyok ott, hogyha megiszok egy monstert, attól megint pörgök. Itt Little Game. Amúgy gondolkoztam rajta, hogy rendelek magamnak gamer snapsot. Csak hogy kipróbáljam. Csak hogy legyen valami, amit kipróbálok, ugye? Mert ahogy hallottam, azok a jobbak. Mármint, hogy úgy jobbak, hogy... Elrontottam! Oké, tehát mindegyik, amiket elrontom, az izé. Meg se került tanulni. Csak nem számítottam arra, hogy a quick time event alatt lesz valami még. New spell unlocked. Oké, szóval, hogy... Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Oké. Szóval most már megvan ez is. És kaptam érte valamit. De 5-ös szintű vagyok, jól láttam. Let's go! Nem csináltunk még semmit, de... Hosszabb távon olcsó. Igen? Mert gondolkoztam rajta, hogy kipróbálom, csak még nem volt pénzem, amikor gondolkoztam rajta, ugye akkor még nem volt pénzem kipróbálni. Most meg még nem volt jelenésem venni magamnak. G-Fuel meg ugye a Gamer Stuffs között gondolkodtam. De csak azért akarom az Gamer Stuffs-ot kipróbálni, mert a Guacamole fart 3000-et akarom kipróbálni. Lehet venni sample packet. Na, az mondjuk nagyon menő. És akkor most vissza kell mennem a nénihez? Nem, most ki kell mennem a városba. Egyik kedvenced a Guacamole fart 9000. Az 9000. Amúgy nyugodjatok meg, srácok, egyből a csávót kértem magam mellé, hogy vele akarok elmenni városba. Itt van? Elvileg egy... FBI, open up! Jó, nyugi, kinyitom az ajtót. Van egy láda valahol, hát látom a térképen. De hol? Kijött a gyerek a bokorból! Hát jó. Lehet később fogom megtalálni. Igen. Russian Badger-é. Amúgy nagyon tetszett a shakerje is, csak már kiment az izéból. Jelen például nem tudom, hogy van-e neki shakerje. Nem tudom, miért gondoltam azt, hogy jól Indiana Jones sapka! Oh. Nagyobb defense-et ad, mint a turbán. Az tény, de nem akarok egyelőre semmit felvenni. Addig, amíg nem muszáj, addig nem akarok felöltözni. Mindegyik, vagy csak egy van meg belőle? Mert azt hiszem, hogy most már 3 shakerje is volt a Palinek. Rávágott az egyik a másikra. Még arrébb. Itt van. Hisz a statue.
2 volt és az dinos van meg. De van egy ilyen csajos is, azt hiszem. Van transmog? Lira ilyen vallomás. Oké, hogy tudok transmogolni? Itt, oké. Ki tudom kapcsolni. Át tudom állítani ezekre. Ó, ez a DLC-vel jött kint. Mondjuk a sapka pont nem tetszik. Így. Ja. Itt tökéletes, és akkor rakunk magunkra mindent is, mert minden ad egy kis izét. Appearance. Tudnék magamra rakni ilyen halálfaló maszkot. Szerintem ezt is kikapcsoljuk. Sából felveszük ezt. És ezt is kikapcsoljuk, mert nem néznek ki jól ezek a sálak se. Kesztyűből tudok magamra rakni valamit? Tudok, de hogy nem ad semmit hozzá, igazából csak meg tudom nézni, hogy milyen másik kesztyűk vannak. Akkor most már tudok ilyet váltani. Adja valami jó kinézet. Amúgy! Menjünk a halálfalós rucival, az legalább jól néz ki. Mondjuk, hogyha erről levesszük az izét, nem nézzük ki már Hufflepuffosnak, ami szignifikánsan zavar. Mert lehet legtöbb Hufflepuffot akarok viselni. igen, pontosan Stark. Egyelőre nézzünk ki így. Jó lesz az. Nem lehet eltörni. Szomorú vagyok. Ott van lent. Szét fogom kollektálni az összes dolgot, amit tudok. Ezeket... Nem tudom őket gongatni. Mennyire szomorú. Pénz? Well, fancy meeting you here. Itt van. Még több sztori. Ja, küldhetsz róla, de szerintem nem csak annyi, hogy izé, Amerikából küldik ki a gamers naposok. Ezért később jön meg. Mert ez nem izgat. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Nem tudom, elég sketchynek hangzik a... Nem kell keresztül vámot. Valamit akkor extrát biztos pakolnak rá az izé miatt. Nem tudom, én az original site-ról jobban szeretek rendelni. Annyira nem izgat a vám. Sose izgatott. Amúgy annyit mondott csak a Pali, hogy izé, mondták neki, hogy el kell kísérni engem a városba. Én meg mondtam, hogy ja, ő meg, hát akkor jó, elviszlek, ha ennyire szeretnéd. Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever Kicsit megérzi néha a gépem az izét, az ultrát. Grafikán.
Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Ennyire romantikusan sétálunk Speaking le. of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Kevesebb, mint talán. Lehet róla szó. Eldobod az oldalt, létszik. Well, I suspect it's a matter of differing opinions. Arra beszélgetnek, hogy pont megmentettük a büntetésre. I, on the other hand, am inclined to disagree. Mert hogy a könyvtáros pont üldözte, de Mr. Weasley megjött. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Akkor add ide. Add ide a potion ingredientemet. Köszi. Virágot nem lehet összeszedni. Mit tudáló virágok ezek? Ha. Szóval itt is fel alá kell járkálni, mint Elden Ringbe, és potion ingredienteket gyűjtögetni. Hozzávalókat ugye a potionhoz. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Akkor jó. Adjál még lootot. Likely already named them too. To the left is the Forbidden Forest, out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. You can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Let's go! Nem tudtam, hogy el kell sétálni addig, de tök jó. Max! Üdv újra! Jót fülöttél? Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? Revelio. You still haven't told me how you became so good at dueling. Hol lett valami? Mindegy, nem keres. Itt is van egy olyan valami. Összeszedjük ezt. Potion, let's go! Most már meghaltak boldogan. Ez egy irtózatosan nagy játék. Köszi, Nigel! Én is rejtegetném előle az ajparsomat. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Egy pillanatos jövök, srácok, megjött a kajám. Na, itt vagyok, visszatértem. Igen, meglepően gyorsan szállítanak mostanság. Mondjuk lehet olyankor rendeltem, amikor még nem rendelnek sokan. Kettő pillanat, csak előkészítem a kajámat, hogy majd miközben sztori van, aközben tudjak enni. Meg előveszek mondjuk egy adag krumplit, hogy tudjam rákcselni. Aha, és tovább. Visszaadtam magamra a hangot, nem vagyok annyira buta.
Elkezdtem gyűjteni a hozzávalókat is. Kollekció. Növénykollekcióból. 2-t már megtaláltunk a 8 millióból. Képzeld mondjuk a játék 2%-ával, ha jól látom. Lehet, hogy kiveszem a másik krumplit is. Már 2 krumplit rendeltem. Na, az ott mi? Oké. More loot, I guess. Black could tell a few tales about his Teacher. days at Hogwarts. When he was a student, I mean. I can't even cast Lumos for 2 seconds to do a bit of late night. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Gyűjtünk kavicsot. Meg kavics gyűjteni, jó? Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Volt ott egy FPS drop. Max! Van, amikor ledroppol az FPS-en, mondjuk most azért, mert ultra játszom a játékot. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Igen, nyugodtan menjetek csak harcolni a veszély ellen. Én megyek vissza a biztonságba, jó? Sziasztok! Na, a házakba is be lehet majd törni, de jó. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Azt mondta a Pali, hogy menjek, vásároljak be. Fun. It's Hogsmeade. Addig, amíg ő, megszerzi a tesójának a cuccot. Hát ezzel mire kell venni? Az Ollivanders. Menjünk először Ollivandersékhez. Ollivander, jövök! Az jót ugra... Oké, nem tudom, mi történt. Merlin, blooming beard, not a gem.
I'll be right with. Opa. It's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you. Truly. Ez nem ugyanaz az Ollivander, aki a filmekben van, ugye? Vagy a könyvekben igazából. A pirosak közül lehúz egy zöldet. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. What are you waiting for? Swing it. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Szerintem ez a tökéletes pálca. Well, this isn't a good match at all, is it? Akkor szomorú. We'll find you something, not to worry. Már most elkezdtem aggódni. Hol van a ne felejts pálca, vagy mi volt ez? Perhaps. Yes. Hogy hívták a pálcát, amelyiket Harry eltört az utolsó részben? Igen. Annak egy sárkány szív van benne. Amúgy hogy csak zöldet vesz le? Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. 13 inches. How perplexing. Női karakterem van, akinek mozog a palástja, szóval valamihez kompenzálni kell. Megint zöldet vesz le! Én kéket szerettem volna. Most sárgát. Here. Take it. Hatodjára csak sikar. Oh, hello! Oké. Tudok választani. Hát legyen ilyen. Oh! How intriguing. Tudnék... Elég... Érdekes. Milyen pálcát szeretnék? Hello. Még valószínűleg a fehérke lesz. A fehérkei 10. Red Oak, Pollár, Pine. Ez valamit változtat azon kívül, hogy... Mennyire flexelem szét az izét? Akácia lesz. 14,5 inch hosszú lesz. Swishy. Flexibility. Quiet Banding. Nem, swishy lesz, ez jó. És ez? Sárkány szív. Phoenix Feather. Vagy unikornis hajat rakunk bele. Phoenix feather. Exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. Great range of magic. Powerful. Erős magic legyen, folyamatos varázslatunk legyen, vagy pedig... Nagy távolság. Persze, hogy nagy távolságra megyünk, hát... Mi vagyok én? Milli? Mert mardekárosnak kéne lenned. De nem kéne mardekárosnak lennem. Fishy, 14.5 inches. Let's go! What do you think? Úgy néz ki a pálcám, mint valami gonosznak dob. Extraordinary. Igen, gondolj vele, hogy csak ilyen magad elé lősz 14,5 inches pálcikával.
Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match? Your connection seemed particularly powerful. Okay. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again, if ever I can be of further assistance. Azt mondta, hogy a Phoenix pálca, ugye amíg most kaptunk. Mennyivel jobb hangja lett hirtelen a spellünknek. Tehát, hogy ez a Phoenix pálca, ez nagyon válogatós. És... loot. És hogy... very nice, very good. Papa like it. Ollivander megvan. Még azt hiszem... ide kell menni? Azt hiszem, igen. Kell még venni potion cuccba, meg növény cuccba. Menjünk először a papír cuccba. Bonjour. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. De jó, hogy háztartási varázsló leszek. Most fogom megtanulni, hogy a sütő... Jézusom, mennyi conjuration dolog van. Tehát, hogy... most fogom megtanulni, hogy hogyan tudok csinálni növényvázát, meg potion készítő. Feel free to take a look around at the rest of my inventory. Nem adom kell izét, az biztos. Rohadt. Mi vagyok én? Nem biztos, de szerintem lesz ott fent egy loot. Király? Még kint van egy repkedős dolog. Bocs, hogy nem beszélek sokat, csak vissza lefeküdt. Csak izét rendeltem magamnak, csípős feját és csípős. Mennyi rázba lehet majd törni? Szóval kell menni egyszer a potionöshez, meg a növényeshez. Hát akkor menjünk a potionöshez először, és utána a növényeshez, I guess.
Mennyivel élettel telep így ez a hely? Roxmorts. Előttem egy Welcome valami. to J. Pippin's Potions. Tudtam én. Ezt a nagy ládat ki tudom mi? Let's go! Kaptam belőle még egy sapkát. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Arra beszél a Pali, hogy nem csak potioneket el, vagy recepteket el, hanem potioneket is, amiket ő csinál, ugye. Jaj, nem hasznos receptet kapok. Ez valami... healing potion, meg valami bőrkeményítő potion. Majd visszatérek, amikor lesz pénzem. És akkor már csak növényekért kell menni. Ó, az unlakolva lett király. Hát gyere ide! Well, hello there. Hello. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out Lali csak meglepődött eddig azzal, hogy itt 5. évesként kezdjük a Hogwarts-ot. Köszi Max, 1 év buhó. A frászt hoztad rám, buhó. What say we get you a packet of dittany seeds? Let me guess, you're after something fresh. Add it out. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Nem fogok most tőled venni semmit, mert még nem tudom, hogy mit kell majd vennem. A leadbox. Nem tudom, hol az a leadbox. Valószínűleg le van rakva megint az izéről. Nem, itt van az a leadbox. Ó, csak valamiért a game capture alatt van. Há? Így. Most jöttem rá, hogy ti nem látjátok a varázslatomat. Melyiket szeretnétek inkább látni, a térképet vagy a varázslataimat? A varázslataimat sejtettem. Így. Így talán jobb lesz. A térkép az inkább csak nekem fontos. Ja, meg az életemet is ott látja. Várjál, tessék meg! Csak hogy boldognak érezzük magadat.
Most szerintem menni kell megint izével beszélni, Sebastiannel. Szóval Sebastian. I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. Hey, chief! So I suppose the world is our oyster now. Let's That's see all I what got! else we can get What the cukor? Egy troll! Lent a pincében egy... Várjál, mi? Ez olyan pirosan világít, mint a sárkány. Bombardo. Draw it away from the building! Away from the village! Miért az első gondolata az két kezdő gyereknek, hogy oké, mi lenne, hogyha fognánk és rálőnénk egy adag izét. Varázslatot egy... kontroll! Emlékeztek, amikor azt mondtam, hogy quick time eventek rosszak lesznek? A rossz gombot nyomtam. Oké, protegol. Ezt nem tudom levédeni. Are we weakening him at all? Keep at it! We'll wear him down eventually. Szerintem, hogyha elég gyors vagyok, akkor ki tudom kerülni. Aha. Ez a terv. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Az fáj. Mert az fáj. Áó! Fejezd be! De nem tudok dodge-olni ebbe a játékba! Tudok dodge-olni ebbe a játékba! Itt lett kombózva a pali amúgy. Megtaláltam a dodge kombot, srácok, most már nem kell félni. Ott van egy collectible! Oh, nem figyelj, ez egy collectible! Az baj. Az nagyon szomorú. Nem tudok dodge-olni még ebben a játékban. That's right, you lumbering lout. Let's a few more hits should do the job. Confringo. Ugyanolyan piros amúgy ez az ogra, mint a sárkány, amelyik izé. Az jó, azt nem lehet dodge-olni szerintem. Csak mert piros volt. Megvan. X.
Valami Ancient Magic-et éreztettem fel magamba. Goodness! A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? Hát persze, hogy rászettem magamat egy fully trollra. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. With better magic. Dark Souls with better magic. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Ezért kellett a repárió. Officer Singer. And thank you. Azt mondta, hogy lehetnék Aurora is, hogyha szeretnék lenni. Na, hadra javít csak, az én házat akarom megjavítani, de szerintem azt nem lehet. Melyiket? 3? Ja. I'll go and see what he wants. Lucky they didn't do more. Én összerakok mindent. One last thing for Officer Singer to worry about. De egy nagyon én a pálcámnak, ezek kilométerekre rakok össze a szekrényeket. De a legfontosabb, hogy megpeteljük a cicát. Az összetört álmokat nem. Sőt, az összetört szívet se. Én javítottam meg a házat, let's go! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Yes, pontosan. Ja, benn vannak az épületben. Várjatok! Tudtam. A szemem sarkából láttam harc közben. Emiatt haltam meg majdnem. Mr. Hill was just singing Kék színű lettem. Mindjárt. Csak ellopom a cuccait. Sem működik, ha megvakítom. Itt van még egy láda. Let's go. Szóval, mit akarsz? Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls. And not to mention Szerintem ki kell szúrni a szemét. Azért kellett a hosszú pálca. I was happy to help. Frankly, you deserve an Meg lettem dicsérve, hogy milyen jó vagyok amúgy. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Ruhákat ajánl nekem. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. That's very kind of you, Mr. Hill. But I can't accept robes that I didn't pay for. Nonsense! I insist! Now, let's try this on for size, shall we? Megmondtam neki, hogy nem kell a ruha, amit ajánlott. Azt mondta, hogy dehogy nem! Felveszed! Miket ad el amúgy? Nem tudom megnézni. Most már tudok közelni. Nála shoppingolni. Tesó, ez volt az első, amit megtanított a játék. Na, mutasd, mennyibe kerülnek az utait. Ezek miért jön olcsók? A ruhák miért olcsók? Ez mi? Legendary ruhákat ad el a palé, mondjuk level 6-osak, és tök olcsó. Oké, egyelőre nem akarok igazából venni. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. Hé, nézzétek már itt! More battle-worthy items. Should you be inclined? Welcome to peruse my shop at your leisure. Search.
Köszi a kávét. Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. Tök jó, hogy lehet speedrunolni ugye a játékot, hogy neki gurulgatsz a sétáló NPC-nek, ez egy gyorsabb lesz. Na, az ott a gonosz izé. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student. Take down your distraction. Az egyik azt mondta, hogy izé, kellett neked egy elterelés, adtam elteregést. Erre, megint néztem azt, hogy a gyerekek eltörlik a elterelésedet. Hogyha nem tudsz a gyerekhez jutni, akkor nincs rá hasznod. Én meg végignéztem. Meg végignéztem azt, hogy én végignéztem. Did they see us? I don't think so. De igen, láttak. Doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the three broomsticks. Elkezdtek minket keresni. Mi meg elbújtunk. Arról beszéltek, hogy a goblin meg az izé együtt dolgoznak. Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Nem mély hangja van a nőnek. You be well. It's kinda hot, not gonna lie. Nagyon érdekesnek tartott a goblin. Now, what can I... Oh. There's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. Feltételezem, hogy nem alkoholos akkor. the shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. Olyan a kedvenc izé. Karakterom úgy látszik. Trolls in Hogsmeade. That's never happened before. De amikor jönnek a pincébe, de akkor bajok lesznek, tesó. Brutes we usually have to deal with. How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Let's go! Az egész kocsma segít, mert... I said, Úristen, még én is előkaptam a pálcát. Mennyire basic pálcája van mindenkinek. Nekem is, de... Ez enyém menjem. Come, Theophilus. The three broomsticks isn't what it used to be. Igen, az újságírók mind gonosznak. Can't drink butterbeer forever. Jó, meg lettünk védve. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Nem biztos. Ha látod a trollt, hogy hozzávágott egy adag házat. Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. Jobb, hogyha nem itt. Szerintem se az összes izé előtt mondjuk el. That note, I think we should head back to the castle. Oké, mindjárt mehetünk, de ez kell. Ez a loot, az loot, de jó. Még akkor is, hogyha vissza kell tennem így is 10-szer, hogy kilootaljak mindent. Úristen. Testeledett. Ha mennyire jól néz ki ez a játék. Ultra grafikán. I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. Én bírom a csajt. Sirona a legjobb csaj eddig a játékban. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Esetleg futnom is kell? Nem.
elmondja, hogy elfelejtettem, hogy van festival. Hogwarts mapra kell menni. Utána ide kattintani. Tanácsára a játék unlockolja azt, ami nem volt unlockolva. Például a szobámnak a Fast Travel Stationjét. Hogyha lesz seprőm, akkor biztos viccesebb lesz. Meg nem tudom, hogy... Bevágtam a cukrot! Elkezdtem lebegni a cukortól. Szia, bagoly! Ferdinándnak foglak hívni. Bevágok egy almát is. Kaptam egy bagoly üzit. Mestertől jött. Come and see me. Menjek beszélni professzorral, mert talált valamit, talált valami érdekeset, ami kapcsolatban lehet az üzével. Elrontottam, megint ettem a cukorkából, ami meglebegtett. Itt van rebelliózva a hely. Hogy szedtem le a lábaimat, mert... Fognak... Itt volt valami... Ja? Ez az, amit először nem találtam meg itt, nem? Hát persze. Nice. Megyek baszorkálni mindent. Összegyűjtünk mindent. Nincs megállás, amíg nincs megállás. Ja, ezt néztem itt. Itt van egy ilyen cucc. Off on another adventure, are we? Erre van az ajtó, amelyiket ott van fent. Oké. Na, mutasd magad. Szóval! 6 meg valami meg béka fej, az 1, 2, az 2. Az 6, akkor nullának kell lenni, akkor a sima kérdőjel ez bagoly. Vagy rozmár, vagy mi ez. 5, 6, 8, 9, 10, 11. Akkor még 5 kell, az 1, 2, 3, 4, 5. Az az 5 lábú izé kell hozzá. Lekocogunk. Aktiváljuk az 5 lábú izét. 3, 5 lábú izé. Visszafutunk, mert szeretünk lépcsőzni. És kinyitjuk az ajtót, mert legendás hajók vagyunk. Szerzünk padlót, meg egy új szemüveget. Lumos. Nem direkt kapcsoltam be azt a fed, csak szólok. Az új szemüvegünk pedig jobban véd, és még mindig undorítan néznek ki a dolgai. Jó, na. Éppen megnézegetjük a dolgokat. Mi van? Isten, mennyi cuccot kell. Wow. Ja, ez a... Üzéba volt, itt is találtunk 2-t. Let's go! Azt hiszem megvan minden. Itt van valami. Ez egy ork volt, amit legyőztünk. Az első ellenfél, akit legyőztünk. Let's go! 2 új növényt is unlockoltunk. 3%-án járunk a játéknak. Unlockoltunk még egy szemüveget.
És hát beszélgetni kell a tanár úrral, a quest van most élőben. Hát megnézzük a szemüveget, hogy... Ja, már berakta gondolom az inventorimba. Mi van? Nem tudom, mi van, Nigel? Meg vagy! Te is meg vagy. Gyere, kell menni. Persze, még egy mappot. Oké. Rebellion. Szóval, egy, meg pók. Az 8? 9? Akkor 4-nek kell lennie a sima kérdőjelnek. Az 1, 2, 3, 4. Az a... Az mi? Valami fura. A sima kérdőjel az merre lehet? Dupla kérdőjel megvan. Ott a sima kérdőjel. Út. Ez lesz a 4, valószínűleg. Dupla kérdőjel pedig 13 meg hidra, az 1, 2, 3, az akkor 16. Akkor még 5-nek kell lennie, 1, 2, 3, az megint az 5 lábupók. Oké. Így. Hát kezdek legendás lenni. Csak annyira kell lenni az összegének a 3 cuccnak, mint mint a mézé. A 3 karikán, ugye van egy 3 szög rajta, és a 3 szögnek a 3 végén van szám. És annak az összegének annyinak kell lennie, mint a belsejében lévő szám. Ez jobb. Azt hiszem. Úristen, hogy néz ki. Ezt nem akarom felvenni. Ha már ilyen szép arcot kapott a karakter. Ez nagyon egyszerű, mindjárt megmutatom, csak van itt még valami, amit unlockoltam. Egy asztal. De nem szék. Szóval, ugye, ahogy megnézed itt vannak ezek a szörnyeknek a képei, és ez úgy van, hogy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ugye szépen 0-tól 9-ig mennek a szörnyeknek a száma. Ezt igazából csak józan paraszt észre találtam ki, senki nem mondta el, hogy így van. És végül az lett a vége, hogy tényleg így van. Aki jó kinyitotta, jó bevágadott utána az ajtó. Most itt van valami. Láttam a szemem sarkában. Itt. Ja, hát itt hát. Rossz helyen fordultam be. Let me out! Let me out! Le tudom rántani az egyiket? Hoppá. Ki kellett volna rántani aluluk a páltát. Vagy a seprűt. Értem, ezen a helyen mindig ledroppol egy kicsit az FPS-em. Lehet túl sok izében animált dolog.
Bonjour. Revelio. Tudtam én, hogy lesz itt valami. Itt van a majom! Ki mondott valamit? De ez a majom az izéből. Careful now. Leviosa. Reparo. Nem tudom semmit csinálni egyelőre vele. Hol van a professzor? Esküszöm, hallottam a hangját. Mindegy. Szóval volt ez az Looney Tunes-os film, amikor mindenkit majommá változtattak. Miért ült le a földre? Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But arról beszélnek, hogy a Zelda könyvtár részben van valami. Miriam taught me anything. It's that the path we're on is terribly dangerous. Most pedig azt mondja, hogy nem akarja, hogy csinálja ezt a dolgot, mert nagyon veszélyes az How dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. És csak akkor mehetek tovább a főquestbe. Amikor jobba. Ja, hogy ez itt van lent valahol. Amikor jobb a önvédelmi varázslatom. Menjek és beszéljek a nénivel. Revelio. Tudtam én, hogy van itt valami dolog. Gear. Most már tudok dolgokat pakolni a varázspálcámra. Let's go, kérdőjel. Aztán egy kicsit a fast travelt. Talán ide? Talán. Ja, jó helyre teleportáltam, csak rossz van ízelve. Rossz quest van, azt hiszem követve.
Mert csak rossz quest van követve, mert... Nem. Jó quest van követve, csak rossz helyen vagyok. Érthető. Na mindegy, egyet lejjebb tudok menni. Hello. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, A I'd like you to gyújtogató complete a bűványt few fogunk tanulni, tasks. csak szólok. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Néhány feladatot kell teljesítenem, You ha know még where ezt to nem find me once you've finished. Seems Crossed Ones isn't as secret as it's believed to be. Some kind soul help me. If only a new student were to help me with my sad predicament. Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Tehát kis Chelsea golyózik, és valami játék. De igazából collectible-nek hangzik, That's szóval... what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Nagyon kedvesek a Chelsea-val. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. Do you have any suggestions? Azt mondja, hogy eldugtossák a golyóit, és most meg kell segítenünk kiszedni If I neki. knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Takonygolyókat kell gyűjteni. Menjünk takonygolyókat gyűjteni! Hát, ki vagyok én, hogy ne csináljunk meg egy sidequestet, mielőtt megcsinálják egy sidequestet. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ott van. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Megvan egy a 6-ból. Szép lassan. De biztosan. Feljebb van még.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Megvan 2. Takonyba jó. Ez mi? Hogy nem ásznék fel. A közszűrcsögeti a kávét. Revelio. Ja, hol vagyok? Ott itt egy chest, I guess. Van itt még egy ilyen monkey izé. Gondolom ezt később tudom majd izélni. Ez ennek az Oliviának a meghívója arra, hogy Divination professzor legyen. Mert hogy valami varázsló dolog. Nem tudok gyorsabban nem menni? Nincs. I'd better keep an eye on high. Már tudnék feleket cserélgetni, mondjuk nincsenek még fejeim, amiket... Ha. This is something. Ja, hogy ezek... Ja, hogy meg tudom tanulni az unforgivable curse-eket is. That's nice. Good news! We have a new training dummy on which you can practice spell combinations. And you're up for round 2 of crossed wands. When you're ready for either, come and find me in the usual place. Király, már harcolni is mehetek újra, az előzőleg is tök jól ment. Ja, pontosan. Az a vicces, hogy a fősztori megmondta, hogy menjek csináljak egy side mission, csak nem azt a side mission csinálom, amelyiket a fősztori akarja, hogy csináljam. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Eddig tök jól állunk amúgy a goblinstone-okkal. Okay, I see. Revelio. Itt van egy, ott van egy, oké. Hogy csináljuk azt meg? 15, meg 2 az 17. Az 6. Egy gyík. A sima kérdőjel. Gyík? Vagy mi? 9, 8, 7, 6. Nem tudok számolni? 15, meg 2 az 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Az 6. Ja, az a dupla kérdőjel volt, én vagyok idióta. Itt kell lenni egy gyíknak, igen, eddig jó. Utána pedig... Hidra, meg... 9... 12... Akkor 7-nek kell lennie. 9, 8, 7. Akkor a Cthulhu lény. És már unlockoltuk is. Pontos a hók. Kit érdekelnek a side mission, vagy mi kit érdekel a main mission, így is úgy is. A main mission a gyengéknek való. Hát végre egy kesztyűt, ami véd is. Azt hiszem. Van valami jó kinéző kesztyűm? Maradjunk a kesztyű nélkülibe. Az a legjobb.
Hogy itt ki kell menni előtte. Oké. Understandable. Ez véletlen volt, de oké. Na mondjuk, hogyha egy ilyen troll jönne velem szembe, az egy kicsit jobban zavarna, mint ez a picit piros ruhás troll. Ezt akartam nyomni. Megvan közben az izé is, aha. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Elég jó. Mi? A növénykutatásban díjat kapott Hogwarts. Nagyon szexi. Most visszateleportálunk, mert nincsen kedve megsétálni ezt a területet. Ide valahova. Nem tudom, hogy Zenobis mellett melyik van. Menjünk erre, aztán maximum sétálunk egy kicsit. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Tök jó helyre jöttem. I hope you've had more luck than I did. Hello, Zenobia. I've found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? No. Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. Legyünk gonoszak a csajjal, vagy legyünk gonoszak a csajjal? Nem, elmondom neki az igazságot. That's a horrible idea. No one wants to get that awful stench all over them again. Why not? Gobstones are splendid fun, and now everyone knows the rules. Very well, off I go. Wish me luck. Hát... Nem akartam gonosz lenni. Úristen, kaptunk egy párt a véget. Oh, haló! Tetszik a pálca végem. Ja, igen, most már ezt is megtanultuk. Itt unlockoltunk valamit, valamikor. Ide is unlockoltunk. Ja, hogy van questes, meg van exploration-es. Understandable. Valami még van itt. Itt. Oh, ez. Nice. Unlockoltam még egy shopit. Lassan unlockoljuk hozzá az izét. Úgy fogunk kinézni, mint az izés csóka. Aki olyan nagyra van magával a Harry Potter akármennyiből. Spell... Combination practice. Szerintem valahol ugyanott lesz. Ezt kipróbáljuk, ezt a spell combination practice-t. Először, csak már jó. Ennyi. Ennyi, úgy látszik, király. Let's go! Ja, neked is tetszik. Most már sokkal menőbb a kokring, akarom mondani, a pálcámnak a vége. Lockhart. Igen, az a pali az. Hú, te mindig tudod, hogy mire dumálok. Ahhoz képest, hogy én nem tudom, hogy mire dumálok. Csak random szavakat dobálok Harry Potterben, azt gyorsan kitaláljátok. Bonjour, megjöttem.
Ki akarom próbálni a training Can drágait. I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Yes. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Nem tudom melyik az Akio. Ez az Akio. Oh. Nicely done. Ez volt a nagy kombó? Ezeket eddig is csináltam. That's it. Ó, hogy szét lehet kombozni őket a levegőbe. Excellent form. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Let's go! Nem gondoltam volna, hogy ez minősül kombónak, de... I take it. Hello, Lucan. Is the next round of crossed ones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Sebastiannal. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Szét fogjuk abuse-olni Sebastian. Ready to get thrashed? Na. Ők hárman Apologies in vannak. advance. Ez csalás, ők hárman vannak. Oké, most már a Sakioval is tudok izét takítani. Ja nem, a Lilát tudom a Keóval takítani. Az baj. Act like a winner. Come on. Három, Leviosa! Oké, elrontottam. That's all you've got? Elrontottam. There goes my way. Na figyeltem a harmadikra. Hogy tudom megni az egyiket a másikhoz? Megnyertük elsőre! Lucian the Simp. Bravo! I gave it my all. Lehet szét vagyok szépen Lucian által. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, Kijelentették, or hogy at least utálnak. surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Megint megnyertem. Easy volt. The next round Get is for good. all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Ez volt az assignmentja az izének. Most már úgy kezdem érezni az izét. Csak hogy értsd, Nigel, először teljesen szétcsapkodták a fenekemet a PvP alatt. Vagy ez alatt a fight alatt. Az könnyebbik verzió. Ahhoz képest, hogy most nyertünk, ugye? Legendás vagyok. Ja, missiont akartam megnézni. Király, megvan minden sidequest, amit eddig találtam. Annyira jó lenne, hogyha nem tudnék kikattintani belőle. Annyira jó lenne, hogyha tudnám úgy forgatni, de... Ja, jobb pikkel. Ide kell menni.
Luca the Simp. Jól néz ki a csaj, aztán már is szimpel neki amúgy Luca. I trust Mr. Brattleby was... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Elküldött harcolni Professor Hakit. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. Okay. I'd rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let's go! Mekkora fán lenne felgyújtani magamat. Focus on the proper wand movement. A megfelelő pályta használat. And keep your wand steady. Nice. Az baj. Easy. Jó. New spell unlocked. T4 spell menü. És egyes kicseréljük. I guess, egyelőre. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Setting things ablaze is certainly cathartic. Na, ezzel meg is vagyok. Time to start the fire. Az only spell I need. De oda bagolt most az izé. Az még szomorú. Szerintem találunk egy save-et. Így. Save complete, oké. Okay. És utána megyünk a main menübe. És visszatöltünk, hát eltűnik akkor az izé. Mert idegesít, hogy nyomt, hogy húz. A Hogwarts legáciák. És visszatöltjük ugye a karaktert. Na, el is tűnt? Az még érdekel, hogy fel tudom üzenni tüzet. Nice. Fel kell menni az izéhoz, tancibához. Megpróbált megért. Handy resource indeed, your field. Incendio! Felgyújtani a leadás sem működik. At least I tried, I guess. És most kellett várni ennyit a csókára? Rebellion. Van valami, amit fel lehet tenni. Ebben a szobában volt az egyik majom. Fel tudom gyújtani? De nem csinál semmit.
Menő hangzik a tűz. Bonjour. Careful now. Merülök le mindig itt amíg a professzorra várok. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. Annyira defensívnek She mondanám tells az me you've időt. taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Let's go. Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Ekkora egy gonosz ember ez a headmaster. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Let's go! I'm coming, Sebastian, my love. Our story will be legendary. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. I will. Sneaky, sneaky, Sebastian. I'm coming. Mia love. Just wait for me. Sebastian, menni kell a restricted areába. There you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey to Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, Mamma mia! Sebastian, believe me! Én nekem Sebastian szerelmem! Deadly serious. Egy portkey volt a kulcs. Elvitt engem egy helyre, és utána elmentünk a Gringotts varázsló bankjába. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. Mekkora izé a lag? What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Oké, ki kell kerülni a szellemet. How concerned should I be about the librarian? Madame Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Szóval vigyázni kell az izére, a könyvtárosra, meg vigyázni kell a szellemre. Van fucking cool! Nem tudom mit jelent, és remélem, hogy nem káromkodtam, ami megerőszakolná a streamünket. Mozog a sárkányfarka. Oh, we're sneaking, stabbing. That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Szóval kapunk egy varázslatot.
Ami láthatatlanná tud minket tenni. Egyelőre berakjuk a... ide. Oké. Szóval egy kicsi extra izét ad. Ez gyors volt. Első dolguk az volt, hogy észrevegyenek. Az első halálom az, hogy észrevettek. Remélem most ezzel újra kell használnom a spelt, vagy újra tanulnom, ugye? Azt hogyan kéne kikerülnem akkor? Sebastian! Azt hittem megtanítottál engem dolgomra lopakodni! Nem értem, Sebastian! Miért tettem velem ilyet? Oké. Bejutottunk. Eddig jó. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Felszedjük ezt a Sebastian srácot. Az baj. Durgalak neked, Sebastian! Ó, és tényleg látszik. Is someone there? Csak egy szék robbant szét! Mi az, hogy is someone there? Emberük szétkapott egy széket! The key. Goodness gracious, what a mess! This is not how you hold the wand! This is how you hold the wand! Abracadabra! El sem hiszem, hogy ez valahogyan működött. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Legalább ezt tudom beszélni. Ott van lent a szellem! Megtanultok anélkül is. Ghost, don't let her see you.
Még szerencsé, hogy vak annyira a szellem, hogy izé. Oké. Ez egyik a legkönnyebb lohatmakadó mechanika. need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone. None goes. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Silent as a grave. Oké, most már tudom, hogy kell. Oké, most már tudom, hogy kell kinyitni ezeket a chesteket. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Nekem egy izé kell. Leviosa. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your We should search. go over that. Now, where's that damned poltergeist got to? Korrekt. Ja, hogy izé, órán volt. Ja, nagyon elveszem a játékot, valószínűleg azért. Kell egy... ilyen. Nem tudok még egy sort... Miért nem látszik az egész ilyen pátikám? Na. Na végre. Szóval... I guess... Kicseréljük ezt. Aztán visszarakjuk ezt. Revelio. Of course. Traces of ancient magic. Hát az Illuminati! Mindjárt lemegyünk oda, csak... Ez az, amire gondolok. Nem ide. Ó, de, ide, csak nem ide. Nem ide. Most jut eszembe, ide. Azt hittem, hogy sokkal menőbb lesz. Sokat véd, de nem tetszik. Azt hittem, hogy ez ilyen menő izé lesz. Nagy kalap. Kinda menő, de nem annyira. Maradunk a lila pálca végnél, mert ez valószínűleg végig meg fog maradni. Megnézzük a quest itemet, amit már el is használtunk, szóval tök mindegy volt. I got a jar of dirt, I got a jar of dirt.
Lemegyünk ide. Rebellion. Ahol ugyanúgy van egy lót, hello? Lumos. Rossz spell. Nem kell félni. Nem lumos kell, nem ez. Jaj, ez nem olyan chest volt, azt hiszem, hogy ez olyan chest. Kaptam egy Stymaszkot! Haló! A legendás Stymaszk. Ha. Hát... Ez sem olyan tetszik, do. Eléggé basicül nézünk ki egyelőre. Nagyon meglepő vagyok magamnak. Athénum. Hát menjünk az Athénumba. Ennyi volt? Csak lőj meg egy... Mi? Az valami loot? Szerintem. Mi? Hogy van egy limitje a cuccaim? Oké, el fogjuk törni ezt a kesztyűt. Ez van equipelve, ezt a kesztyűt fogjuk izélni eltörni. Van egy maximum száma a gíremnek. És legalább megtartom a kinézetet ilyenkor. És egy zöld szemüvegért törtem el. Ami valahogyan több defenzet ad, mint a legendary sapkám. Milyen gülőája. Nem tudom. Ez nem az a karakter, amire szeretnék nagyon izét. Not surprising. Guards at the ready. Haló? Oké, ez... Igen, nem tudlak elpusztítani? Vagy téged? Nem. De hozzá tudtok vágni dolgokat. Oké, amúgy kaptam egy achievementet, mindjárt megmondom, hogy mire. Aha, nagyon szó sincs. Nem tudom. Felélesztettem az ősi mágiát. Azt írja az utolsó achievementre. Baj. Oké, szóval hogy ennek ilyen millirange van. Begyújtottam. Még HP-m az nem sok maradt, ez fix. Valahol itt, mint hogyha lett volna platform előtt. Erről le lehet futni! Oké, nem lehet lefutni, mert fogja a játék azért annyira a kezedet. Benne van a gírszlatom. Ezt most nem tudom, hogy megtartott remélem a kinézeteket. Kipróbálhatjuk. Haló, nem volt több ruhám? Csánakból biztos több volt. Elpusztítjuk a turvánt, az eléggé feltűnő. Hol a turván? És most megnézzük, hogy... Oké, megmaradnak a kinézetek, akkor nincs értelme megtartani azokat a dolgokat, amik... Mert amik lehet el lehet őket adni. Jó áron, jó pénzért. Most 2 új izével nőtt a tudszam.
Add ide. Egy zöld kesztyű. Mit akar a zöld kesztyű? Jobb kesztyűt, mint a mostani kesztyűm? Jobb kesztyű, mint a mostani kesztyűm. És igazából ezt is kiköp. Nem én? Nem akarok kesztyűt. Nem akarok egyelőre úgy kinézni, mint egy izé. Tudnám forszolni a karaktert, hogy lehessen. Oh. This must be the way forward. But to where? Arra van. Oké. Megint tele van az inventory, mi? Ja. Odaadtam volna. Szóval legalább most már el tudok kezdeni elpusztítani mindent. Tehát lehet, hogyha eladom, akkor többet érek vele, szóval azért akarom megtartani a nagy részét a cuccaimnak. Goblutin. Ez legalább ilyen menő, nagy sisak, egyet több defense-et ad. De hogy... Túl drágák amúgy a legendary-zék. Ugye, igazából eddig használhatjuk azokat, amelyik izé. És tetszik amúgy. Nem ugrott a karakter, nem ugrott a karakter. Oké. Nearly there. Best keep my wits about me. Revelio. De nem ennyi. Pénz meg nincs elég hely. Sejtettem. Kedvenc lootomon nincs elég hely. Na! Tessék! Lila kesztyű! Ami meg kell egy kis szint. Már nem sok, de egy kicsi kell még. Revelio. Az sok harc lesz. Szomorú. Ez mi? Au. Hát sikerült üzlet ökrölnek. Elrontottam. Au. Ott vagy. Au. Hozzám vágtak távolról egy izét.
Oké. Hozzá kéne szoktam most már harcra. A barnát meg tudom üzelni, a pirosát pedig nem tudom levédeni. Legokosabb az lenne, hogyha dodgyolnék, de nem vagyok okos. Ez durva PH tettél. Megtettem a fejét. Au. Levegőben nem tudok védekezni. Ez nagyon szomorú, hogy már megint gyújtani akartam a védekezés helyett. Kicsit újra gondoljuk a varázslatainkat. Nem így gondoltam, hogy újra gondolom. Szóval ide rakjuk ezt. Ide rakjuk ezt. Oda azt. Ide rakjuk ezt egyelőre. Au. PHP-nál el tudom tenni a fejüket. Oké. It is a book after all. Na van mellett egy pajzs is. Vidd hozzá azt a nappajzsot. Figyelj, valahol a könyv. Elkezd beszélni. Ez megint egy látomás csak. De jó. Meg akartad fogni a könyvet, azt kicsorgott tőled a könyv, ezért itt most belehajlott a könyv eapulációba. Igen, 4 ember ide érkezik. Nem tudom hova. Beteg kisgyerek, meg munkás kislány, nincsen víz.
Ezért adtak neki esőt. Mekkora jó már. Tessék eső barátaim, mi a helyzet? Hogy érzitek? Milyen jó érzés? Úristen, virágokat is adtak neki. Színeket is varázsoltak neki. A Pali meg úgy volt, hogy oké, segítjük a beteg kisfiún is. Nem segítjük a beteg kisfiún. Itt van a kis csaj. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. Miért érzem azt, hogy a Chelsea gonosz lesz, mire megtanulja a varázslatokat? Ugye arra beszélnek, hogy amiket mi is látunk varázslatok, azt ezt a Chelsea is, meg a vénember is látja. És ugye most mondták a Chelsea-nak, hogy megtanulhatja ezeket a varázslatokat használni, csak ahhoz először először meg kell tanulnia mindent, amit a Hogwartsnak, amit a... Jaj! Felajánlott. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Let's go. Sebastian mekkora Chad. Szét kell segítenünk. Valahogy. Valamit tudok használni, amit eddig nem tudtam használni. Meg nagyrészt nem emlékszem, hogy mi volt ez. Kesztyű volt? Ja, egy kesztyű volt. De ennek se tettük. Mondjuk felveszük el.
Úgy nézek ki, mint egy halálfaló ugrabugos. Sebastian az ilyen gigachatbe tolta most, ja. Könyv. Ki akarják tiltani a varázslatot a library-ba. Ez mi? Side quest? Ó, persze, hogy reggelig kellett várni. De a pillangós képekre most már tudni fogjuk, hogy mikor. What are you looking at? Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Azt hiszik a csajsz, hogy őrült, és ő meg azt hiszi, hogy ez a kép nem véletlenül van itt, mert hogy ez Hogwarts és... hát ja. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stop. An illuminating that solves the mystery. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. This looks like the location from the painting. What could be... Let's get you back to your frame, little moth. Yeah, össze kell szedni a kis pillangókat. Let's go! Gyere, little moth, barátom. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Kaptam ezt egy könyvet is. Meg 80 XP. Gyere, Csajci, megtaláltam már a megoldásodat. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Easy. Szét van figurálva az izé. Moth! I should have seen that. Ah, oké. Így kell megszerezni ezt. Egész. I shall get in trouble for this. Incendio! I mean, menni akarok segíteni Sebastiannek, de Southwest. Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm Úgy néz afraid ki, mint Harry, everything's csak not lányba. all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5.
she won't be suspicious of a new student looking around. Why did Amit tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. Értem, elmész kiverni Nigel. Suppose I could help if I have Menjél the csak. time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Nézzük meg. Ja, hogy már 1 óra van. I'm going to have to use Accio. Ja, van aki jó. Got it. Only 4 more to go. Revelio. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Including punishment, eating all of them. Revelio. A felettem van. A chilling előtt, chilling. Aha. Let's go! Nem sokára szabadulsz, let's go, Hog! Oké, ez nem a könyv volt, amit én el akartam kapni, de... Ez is jó. Megvan 4 az 5-ből. Megvan 5 az 5-ből. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Na és most vissza kell vinnie Csajcinek. Nem lehet leugrani. Haló? Bezzeg az asztalra úgy felugrok, hogy ahogyan azt nem illik. Reading can be as magical as any spell. Why can't students see that? Mert béna vagy. Amúgy is olvasni jöttem, aztán elsírta magát a könyv. That was nothing. You should see. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Szét vagyok pálcavégelve. De... Igazából... Haló, azt hittem, hogy ez egy ilyen bökő. De nem, ez sokkal szexibb. Még mindig a lila vég a legjobb vég. Akarom mondani, ez... hangzott nagyon perverzen. Kicsit sem. Így ha kinézett? Jól láttam? Király? Ezt megnézzük. Nem úgy néz ki. De még mindig nem kaptam új ruhát. Ó, várjunk. Ha sárga lenne, nem lenne rossz. Ez így irtózatosan néz ki. Visszavágyjuk az előzőre, mert
Az néz ki a legjobban, I guess. Így né. Level up, Helyek vissza profhoz. Revelio. Vannak ilyen csomó side quest, haló? Természetesen a side questekkel kezdjük. Meg van valaki, akivel beszélni is lehet. És meg kell beszélni. Spare a moment? I could use your help. Persze. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've Duncan. heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. That's nice to hear. I've had my Én share ezek of ki, mint egy adventure. halálfaló. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Ez a They're puffskein. adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. What? Regardless of how reasonable I believe my fear of Mi ez? puffskeins to Mi ez be, vele a játékkal, I'm meg az beginning to get a reputation as orcfeldugással a a dolog? coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. That's unkind. Oh, I'm sorry to hear that. Csúfolják a srácot. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. What sort of plant should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. Én nem is találkoztam vele. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Csak egy pillanatot, mert meg kell néznem, hogy mikor kezd a doki. Mert orvoshoz kell mennem. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. 14-től. Lassan el kell indulnom. Tehát ha meg megcsináljuk ezt a sidequestet akkor... És utána... távozom mára. És aztán majd este jön Miha valószínűleg P betű hazug fejével jel. Zsübivel. Revelio. Incendio. Yeah.
Incendio! These strong minds are one spark away from becoming kindling. Hidden Herbology Corridor. Megjöttem a rejtett herbakoriba. A drogos folyosó. This must be the hidden herbology corridor. Repair. Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Oké, ezt tetszik, hogy a Lumos. Fire-rel is meg tudtam volna csinálni. Rebellion. Nem ezt akartam nyomni? Ó, ja, de ezt akartam nyomni. Revelio. Lumos. Revelio. Incendio. Megint tele van az inventorim, mert nem voltam boltban. Két kesztyűt elpusztítjuk. Láttam egy új ruhát, ami... Fogja. Üfendér, vannak a mozgó ruhánál, hogy addig úgy nézzünk ki, mint egy Oké, visszaugrottunk. Revelio. Bármi még itt nincs. Lumos. Revelio. Lumos. Seems the Devil's Snare was protecting a chest of some kind. Lumos. Incendio. Lumos. Incendio. Lumos. Incendio. Revelio. Incendio. Legyen abból úszhat volna a karakter, csak valahogy leköltem. Ha. That's good to know. Szóval itt kaptam, valamit kaptam. Kesztyűt. Ami 11-es szinten lehet elérni. Ha. Incendio. Luma. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for dumping to prove his bravery. Lumos. Incendio. Lumos. Revelio. Incendio. Lumos. Revelio. Lumos. Lumos, Revelio, Lumos. Miért érzem azt, hogy a
növények házába fogok kiukadni. Megkérdezi tőlem a tanár, hát te honnan jöttél? Én mondhatom neki, hogy a kolosz növények közül. De itt van ugyanaz a növény. De mindenhol ugyanaz a növény van. Ha. Érzem azt, hogy nincs elég szatom hozzá. Jó. Gír. Ebben biztosan valami nagyon jó legendás közlet. Ó, Isteni. A legendás kasztyú. Egész jól is néz ki ez a kesztyű. Revelio. Szerintem ki van. Az ajtón túl. Bonjour. Megvan. Növények. Na most, hogy a srác végre férfinak érezteti magát, mindjárt lelőjük az üzét. Menni. Have you found anything to, prove? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkin for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Szívesen. Farewell, Thank you for Duncan. all of your help. Donuts. No more Puffskein Dunkin for me. Kaptam érte egy köpenyt, vagy egy kinézetet, meg valami mást is. Amit már nem... Ja, de csak az, hogy kompletáltam egy ilyen questet. Ja, ez a mostani quest ejtem meg. Hogy néz ki az izé? A ruha, amit unlockoltam. Nem, ez. Hát... To be honest, nem tetszik annyira. De legendary izé, szóval... Who cares? Revelio. Itt van még egy ilyen virágos izé, ezt még megcsináljuk, hogyha már itt vagyunk. Szatírképet kell keres. Incendio. Don't think it's the delightful scent of gardenias Revelio. from the unleashing. No. Frank, and it's not. Valamelyik szatírkép lesz. Ott lesz. How nice to see you, my young friend. Ott van. Gyere! Hol van? Hát a bűsz rengetegen. Let's go! Nem van, srácok, viszont szerintem itt... Hoppá! Itt szerintem tolunk egy mentést.
Actually tolom 2 szévet. Így. És ezzel itt véget ér a mai Harry Péter stream. Ezután majd Péter hazugságai érkeznek. Bezártam a játékot teljesen, na mindegy. Jó. Majd valószínűleg Miha este Péter hazugságait fog streamelni. Ha csak nem akarunk valamit közösen játszani, ez még majd kiderül estig. További jó délután mindenkinek, és... Ja, leszek. Csak előtte megyek Dokihoz, miért? Meg most már tényleg el kéne menni fodrászhoz is. Bár az kit érdekel, amúgy is csak ki látna. Én látom magamat csak tükörben. Keresel valakit, akit lehet trédelni meg? Igazából a többieknek meg további jó szakát. Sziasztok! Egybe belenteltem a streamet.